Halló, ez a Body Rádió, vagy Body Media Rádió, itt van velem Andrássy Szilárd, aki a Powerlifting Hungary alapítója, és most próbáljuk magunkat összeszedni annak érdekében, hogy valami értelmes dolgot el tudjunk itt mondani, mert van 1000 sztorink, meg 1000 olyan szakmai információnk, ami szerintem mindenkit érdekelhet, aki egy kicsit fordulna, vagy alapjaiban érdeklődik az erős sportok irányába. Pont a napokban mondta nekem valaki, hogy látja, hogy mostanában már nem bodybuildingen foglalkozom. Egyébként most elfelejtettem vágni, tehát Szilárd itt van a képen, ugye? Szóval itt van velem Andrássy Szilárd, ugye? Ő az. Szóval pont mondta nekem valaki, hogy látja, hogy az erős sportok irányába fordultam, és mondtam, hogy kénytelen vagyok az erős sportok irányába fordulni, mert ugye bodybuilding már nincsenek érdekes személyiségek, tehát nincs mivel foglalkozni. Na visszatérve, hát most itt küzdünk azzal, hogy összeszedjük mentálisan magunkat. Ugye én az előző adást vágtam pont ma, és a vágás az kicsinál. Ez nem úgy értendő, hogy a Body Rádió nagyon vágva lenne, tehát igazából ezt mondjuk fölvesszük, kész, ennyi, csak azért van vele minimális utómunka, logó, ez az, tehát ezzel azért lehet így is szarakodni. Nem is gondolnák az emberek, hogy mennyi munka van vele. Igen, meg hát mondjuk az ilyen dolgokkal, hogy versenyszervezés, hogy mennyi munka van, de ezekről fogunk beszélni, mert ott annyi sztori van, mint az áll. Csak ezt most megpróbálom összerakni, hát most a változatosság kedvéért, nem tudom, hogy ki lehet találni, hogy mit csinálok most, nagyon nehéz lesz. A rituálét megcsináljuk. Nekem van a kocsiban mindig ilyen, ebben az a jó, hogy ez mobil, és hát megírtuk volna az előbb is, csak nem jött össze, és akkor nem akartam húzni az időt. Most ugye te látod, hogy mit csinálok, ugye? Persze. Összebasztom. Nagyon jó legendet kever Bunny, csak a fele mellé ment. Igen, hogy neked a melléöntés arányod milyen? Az ilyen táplálék kiegészítőben. Elég stabil nálam is a melléöntés, szóval az vele jár. Ezért kell púpozott kanállal mindenből, mert úgyis az a kis mennyiség mindig mellé fog menni. Na jó, ez sikerült talán. Kötelező bénázás forgatás előtt megvolt. Hát ugye ezek rendkívül fárasztó dolgok, csak hogy húzzam még egy kicsit az időt, amikor itt össze kell technikát szerelni, meg ilyenek, mert ugye technikussal nagyon küzdünk, mert nincs értelme. Ezt már megtapasztaltam, na nézzük. Tehát ilyetben van víz, azt nehogy föloldjuk vízzel, miért elmegy az íze. Az nem jó. Na várjál csak, hogy arányos legyen. Oké. Nekem kicsit több jutott, de se baj. Egy kis ébresztő. Na, térjünk a tárgyra, remélem semmi nincs útban a kamera előtt. Ja, mai adást kezdtük nyilvános balfaszkodással. Hogy kerültél te az erőemelés világába? Ez az első érdekes dolog, amit meg akartam veled beszélni, meg ugye ezt az ívet próbáljuk felvázolni, hogy hogyan lett ebből Powerlifting Hungary, meg minek. Hát igazából a súlyzós edzés az mindig is az életem része volt, szóval én úgy gondoltam, hogy én egy férfi vagyok, és a férfiasságnak része az erő, az, hogy legyen egy alapvető fizikum, és minden egyéb. Ez már számomra tinikoromtól egy nagyon-nagyon fontos tényező volt. Szóval én 14 éves korom óta végzek súlyzós edzést, persze más sportokat is végeztem, de súlyzós edzést azt mindig alapnak gondoltam, meg hát nagyon sok más sportágnak is az alapja. Miért nem body lett? Azért nem body lett, hát először természetesen a testépítés érdekelt a legjobban, és hát nagyon nagy testépítő rajongó voltam, de észrevettem, hogy genetikailag számomra könnyebb fizikai erőt növelni, mint az, hogy nekem jó fizikumom legyen, vagy annyira arányos legyek. És ezért inkább az erős sportot választottam, illetve mellékesen küzdősportokat, harcművészeteket. Kifejezetten az erőemeléssel 2021-ben ismerkedtem meg, amikor a konditeremben elég gyakran elkezdtem a felhúzást végezni. Mindig konvencionális felhúzás. Számomra volt egy ilyen nagyon fontos mentalitás, hogy a konvencionális felhúzás az, ami megkérdőjelezhetetlen a fizikai erő terén, nem gépi felhúzás, nem keretben, nem szumóba, csak is kizárólag a konvencionális felhúzás. Na, szítsük a tüzet egy kicsit ezzel a szumó kérdéssel, hogy mi van ezzel a szumóval, aki esetleg nem érti, hogy mi a szumó meg a konvencionális közötti különbség, és hogy miért van az, hogy a konvencionális felhúzók azok egy kicsit úgy degradálják a szumó felhúzókat? Hát ez mindig is nagy vita téma volt, mert ugye a konvencionális felhúzók erőszeretettel mondják, hogy a szumó felhúzás könnyebb, a szumó felhúzók akkor mindig mondják, hogy hát akkor mindenki álljon be szumóba is úgy jobb.
Még évekkel ezelőtt pont volt olyan, hogy a konvencionális felhúzás volt a legnagyobb száma erőemelésbe a ró felhúzásokat tekintve, de most már 4 vagy 5 szumó felhúzás ezt megelőzte. Most is jelenleg körülbelül 2 héttel ezelőtt Colton által megdőlt a legnagyobb ró felhúzás a világon 492,5 kg-mal. Ő neki viszonylag kicsivel másabb a szumó technikája, mint sok más nagy szumós felhúzónak, mert Colton csak egy icipicivel áll nagyobb terpezbe, mint ahogy fog, szóval neki azért elég szép, nagyobb mozgástartománya van. Igazából, ami miatt nagyon meg szokták szólni a szumós felhúzókat, az, ami valamilyen szinten az én mentalitásom is, hogy ha egy erős sportot végzünk, akkor ott a fizikai erőt kell megmutatni. Az teljesen természetes, hogy minden egyes gyakorlatnak, kivitelezésnek van egy megfelelő technikája, de akkor is, ha erős sportot űzünk, és azt kell megmutassuk, hogy milyen fizikai erőnk van, akkor ezt nem a technikai, meg szabálykönyvbeli kiskapukat kell keressük. Szóval a szumó felhúzók nagy része brutális terpezbe áll, húgribbe fog, és akkor lényegében annyira alá tudják tenni a csípőjüket a hátuk alá, hogy lényegében már kicsit a mozgás inkább hasonlít egy széles lábtoláshoz gépen, mint egy valódi felhúzáshoz. Nagyon-nagyon meg tudják rövidíteni a mozgástartományt, ezáltal hihetetlen számokat tudnak csinálni felhúzásba, ami nyilván elismerésre méltó, illetve a szabálykönyvek nem tiltják, de és az nem csak az én személyes véleményem, hanem kész tény, mert most ugye Oroszországban versenyeztem a Nikolaj Kaganszky Memorial Cupon, ami a profi erőemelés egyik csúcseseménye, single liftekben kifejezetten a csúcsesemény, és ott az orosz kommentátor meg is dicsért kifejezetten, mert a felhúzó mezőnybe körülbelül egy olyan 30 főből volt 3 vagy 4 darab konvencionális felhúzó, és az mindig egy megkérdőjelezhetetlen tény marad. Sokszor láttuk azt, hogy a szumós felhúzók erejét megkérdőjelezik, amíg a konvencionális felhúzók erejét soha nem kérdőjelezik meg, nem véletlen. Az a nehéz ebben, hogy ott van mondjuk Colton, majd Coltonról is beszélünk, mert Colton egy állat, most ő talán az erőemelésben a legnagyobb ász. Az a nehéz ebben, hogy van olyan szumó felhúzás, ami kifejezetten ronda, mert látszik, hogy rövid az út, hát és mondjuk Colton is szumóba húz, de ott meg látszik, hogy azért abban a szumó mozdulatban rohadt sok erő van, ami viszont megkérdőjelezhetetlenül nem rövidíti az utat, az ugye a konvencionális felhúzás. És akkor ez gyakorlatilag a vita tárgya, de hát ebben ugye nincs igazság, viszont a szabályok azok valamennyire korlátozzák ezeket a dolgokat, bár tudom, hogy még nálunk is lehet mind a kettőben húzni. Mindenhol lehet igazából, az egyedüli, amit nagyon-nagyon sok ember kever, és ez egy nagyon fontos dolog, és mindenki meg fogja érteni, mert amikor Colton is akár Gurtniba húzott 500 kilót, vagy a Siberian Power-on húzott 520 kilót, az erőemelő szabályrendszerben volt. Nyilván ez egy show miatt kiengedték kifejezetten Gurtniba, mert amúgy erőemelésben nincsen Gurtni használat, és gyakran felhozzák az emberek, hogy hát de nem Thor tartja a felhúzás világrekordját. És akkor mindig el kell magyarázni, hogy Thor az egy erős ember, egy strongman sportot űz, és az erős ember sportákba engedélyezett a felhúzó ruha, hozzáteszem, ez erőemelésben, az equipped szakákban is ugyanúgy engedélyezett, viszont az erős ember vagy strongman sportákban lehet használni Gurtnit, illetve ott csak az a fontos, hogy valamilyen módon végrehajtsd a gyakorlatot, rángathatod, alátámaszthatsz, szóval csúnyán bármilyen módon elérheted azt, hogy feljöjjön a súly. Ez erőemelésben nincs megengedve. Szóval erőemelésben nagyon szigorúan be kell tartani mind a lábnál, mind a vállaknál, hátnál a lockoutot, nem támaszthatsz alá, és figyelni kell a vezényszavakra is, és arra is nagyon figyelni kell, amit sokan elrontanak, hogyha megkapja a versenyző a down vezényszót, akkor tudni kell kontrolláltan lekísérni a súlyt, nem szabad ledobni. Ez is egy nagyon fontos része, szóval az erőemelés lényegesen szigorúbb, mint a strongman, és itt a válasz nagyon sok ember kérdésére, hogy mi a különbség Colton és például Thor felhúzása között, mert ez két különálló sportág. És akkor hát tegyünk igazságot, hogy ki az erősebb, mert tehát én azt gondolom, hogy Colton az erősebb, ha azt nézzük, hogy puszta erő, akkor ebben a kérdésben, akkor bizony meglepő módon Colton lesz az, nem pedig Thor. Hát, hogyha a felhúzást nézzük, akkor szerintem megkérdőjelezhetetlenül Colton az erősebb, és azt se felejtsük el, hogy horogfogásba, vagyis húgribbe fog Colton, de az, hogy ilyen 492 fél, meg az 500 kilót is meg tudja fogni húgribbe,
Az 500 kg azért volt érvénytelen, mert többször kiesett már a kezéből, de a térde fölé fel tudta emelni. De azért mégiscsak az, hogyha belegondolunk, hogy bármilyen fogással is gurtni nélkül egy személy meg tud fogni 500 vagy e körüli kilogramnyi súlyt, az azért az kegyetlen, az elismerésre méltó. Szóval a Thornak, ha jól tudom, és pontosan nem jut eszembe, azt hiszem 430 vagy 440 kiló volt, ami kiesett talán a kezéből, szóval nála a fogás, azt tudom, hogy lényegesen kényesebb, de én úgy emlékszem, hogy ő mixed grip, vagyis váltott fogásba fogott, nem hook gripbe. Azt is hozzátenném, hogy a strongmanbe, illetve a profi független erőemelésbe speciális deadlift bar van, amin igazából több súlyt meg tudnak fogni az adott versenyzők. A rúdnak a recézése az kifejezetten érdesebb, illetve minimálisan vékonyabb a rúd, mint mondjuk a hivatalos szakszövetségnél, az IPF-nél használt powerbárnál. Ott nem véletlen, hogy sokszor akár figyelembe vesszük Jesus Olivares-t, aki jelenleg az IPF-nél a legnagyobb totállal rendelkezik. Nála is sokszor volt ez probléma, hogy már nem tudta fogni a powerbárt, mert azzal lényegesen nehezebb, nagyobb súlyt megtartani. Hát most szerintem mindenki ért mindent, nem? Hát igen. Tisztára. Nyilván még lehetne ragozni, de... Igen, tehát itt az a lényeg, hogy nagyon egyszerű ez az erőemelés kérdés, meg az erősport kérdés. Egy kicsit azért azt muszáj visszahozni itt a témába, hogy igazából Colton meg Thor nem versenyeznek egymással, tehát ezt most itt példaként felhoztam, de ez egy más műfaj, és nyilván, ha versenyezni akarnak egymással, és kérdés lenne, hogy most Colton vagy Thor az erősebb, akkor versenyeznének egymással, de hát ugye nem versenyezhet mindenki egymással mindenkiben, vagy mindenben, úgyhogy ez egy lényegtelen téma ilyen szempontból, de összehasonlítani a szabályrendszereket, ez egy jó példa volt, és hát meg kell, hogy mondjam, hogy a mai napig meglepődök azon, hogy bekerültem egy kicsit az erőemelés vérkeringésébe. A mai napig meglepődök én is, hogy mennyire bonyolultak a szabályok, és mennyire nem értem esetleg az, hogy mondjuk egy gyakorlatot miért adnak meg, vagy miért nem adnak meg, tehát tényleg nagyon komoly szabályok vannak. Nem, fekvenyomás úgy néz ki, mint hogy lefekszünk a padra, és akkor parasztba kinyomjuk a súlyt, hanem ott azért megvan adva, hogy ez milyen szabályrendszer szerint, és pontosan mi számít érvényesnek. És nyilván, amikor mi ilyen edzőtermi valami kis rendezvényeket, challenge-eket, illetve ezt most már Power Commandónak fogom hívni a jövőben, mert ugye az a koncepció, hogy lerohanjuk a termet, aztán csinálunk valami baromságot. Szóval ezeknél is vannak szabályok, de azért az nem ez a típusú szigor, tehát itt meg kell különböztetni a hobbi sportot, meg a komoly sportot. Annak ellenére, hogy ugye a legtöbb, és majd erről is beszélünk mindjárt, hogy egy kicsit még itt bonyolítsuk a helyzetet. Annak ellenére, hogy ugye nem hivatalos sportágokról beszélünk most, mert kétféle sportág van, hivatalos, meg nem hivatalos sportág. Annak ellenére a nem hivatalos sportágban is komoly szabályrendszerek vannak. Na csak még egy pár pletykát elmondanék az előző témához, szóval ugye nyilván Colton meg Thor között azért elég szépen voltak ego harcok. Nyilván nem volt konfliktus, de látszódott... Na Ácsi, ezt nem tudtam. Nem tudtad? Nem tudtam, le vagyok maradva. Hát itt Instagramon is mentek a kommentelgetések. A lényeg az, hogy Coltont már tavaly meghívták erős ember sportágba, szóval nyilván ők úgy tudnának egymás ellen versenyezni, hogy ugyanazban a sportágban, ugyanabban a szabályrendszerben. Én hallottam ilyen pletykákat, hogy ugye Colton tavaly ott volt a VRPF profi versenyen, a Nikolaj Kaganski Memorial Cupon tavalyi évben is, utána versenyzett idén a Siberian Power Show, ami szintén VRPF Pro verseny, és most 2 héttel ezelőtt szintén a idei Nikolaj Kaganski Memorial Cupon, szóval lényegében most már csak VRPF profi versenyeken versenyez, és én úgy tudtam, hogy ez az erőemelő verseny lesz számára most úgymond az utolsó, mert hogy voltak ilyen pletykák, hogy menni fog Strongmanbe. Akkor igazából kapnánk egy valódi képet, hogyha egymás ellen tudnának versenyezni. Meglátjuk, hogy ez meg fog történni, vagy nem. Én remélem. És hát ugye Colton eléggé univerzális, tehát azért indul most is a VRPF-en, a Nikolaj Kaganskin, ott mindenbe indult. Tehát talán mondtad is, hogy nem is számítottál rá, hogy bicepsbe is fog indulni. Hát ugye azt hozzátenném, hogy ez a VPFP és VRPF Pro verseny, ez a Nikolaj Kaganski Memorial Cup, ez most a szakszövetség független erőemelés, vagy mondanám így, hogy nem hivatalos, nem? Profi erőemelés. Vagy ez már profi legyen? Akkor ez legyen a profi? Azért mondanám profinak, mert kicsit furán hangzik ez, hogy nem hivatalos. Szóval nem hivatalos szakszövetségi verseny, de attól függetlenül ezek az események, szervezetek papíron teljesen hivatalosan léteznek, hivatalosan meg vannak szervezve
ugyanolyan hivatalos eljárások vannak, vizsgáztatott bírók vannak, szabályrendszer van, licencdíjak vannak, profi szerződések vannak. Szóval nem mondanám azt, hogy nem hivatalos, azt mondanám, hogy nem a hivatalos szakszövetségi rendszer része. De ezzel semmi probléma nincsen. Itt az erőemelésben nagyon-nagyon megy a húzavona az IPF és a nem IPF részéről, szerte az egész világon. Ennek vannak bizonyos okai, amit teljes mértékben meg is tudok érteni, viszont azt is meg kell érteni, hogy nem véletlen tud tökéletesen működni az amatőr box, meg a profi box. Az amatőr box is egy tökéletes lehetőség azoknak az embereknek, akik egy hivatalos, úgymond a sportakkord bürokratikus rendszerében vadatesztelt vonalon el akarnak indulni, mert céluk a magyar, Európa vagy világbajnoki cím megszerzés, vagy kijutni az olimpiára, és akkor ennek megvan a maga pozitív velejárója, akár egyetemi pontszámokba, vagy éppen, ha sikerül olimpiára kijutni, ugye akkor különböző életjáradékok, stb. És az nyilván egy olimpiai bajnoki cím, vagy akár csak egy Európa bajnoki cím egy hivatalos szakszövetségnél, az egy nagyon-nagyon tiszteletre és elismerésre méltó dolog. És viszont nem véletlen az is, hogyha valaki eléri a célját például az olimpiai ökölvívásba, akkor tovább megy profi boxba. Ahogy Oleksandr Usyk is csinálta, és utána profi boxban, a nehéz súlyban nála volt a különböző világszervezeteknek az összes öve, és akkor ő volt úgymond az undisputed, a vitathatatlan bajnok. De ettől függetlenül azért, mert most példaként a boxban ott volt a VBA, VBC, VBO, stb. Ezek ugyanúgy elismert világszervezetek, attól független, hogy nem képezik a hivatalos szakszövetségi vonal részét, és egy undisputed champion, akinél a különböző világszervezetek bajnoki jövei vannak, azok ugyanúgy egy hatalmas nagy tiszteletre és elismerésre méltóak, ahogy egy olimpiai bajnok. Szóval az erőemelésben azt látom problémának, hogy a hivatalos szakszövetségnél, ha is az IPF-nél, komoly rangja van mind a magyar bajnoki címnek, mind az Európa bajnoki címnek, mind a világbajnoki címnek, és ott van az is, hogy a világjátékokra ki lehet jutni, ami szerintem egy nagyon-nagyon nagyszerű lehetőség, illetve már az IPF létrehozta a Sheffield versenyt is, bár igazából az a Sheffield verseny pont, hogy a profi vonal felépítésére hagyaz, de az erőemelésbe pedig most kezd körvonalazódni, mind úgy gondolom, hogy a VRPF Pro, mind az ABS Pro vonal által az, hogy legyen végre az erőemelésnek egy megkérdőjelezhetetlen csúcseseménye, mert én szerintem az erőemelésnek ez volt az egyik legnagyobb problémája, hogy nem volt csúcseseménye. Szóval, amit említettem, az amatőr boxnak az olimpia, a profi boxnak az Undisputed Championship, az több öv birtoklása, a testépítésnek ott volt a Mr. Olympia, az erőemelésnek nem volt vitathatatlan csúcseseménye. És ha lenne a profiba is vitathatatlan csúcseseménye, illetve mint mondtam, a hivatalos szakszövetségi vonalon megvan a csúcsesemény, akár legyen egy világbajnoki cím, a világjátékok, vagy az IPF Sheffield, így lenne egy tökéletes rend. Mert jelenleg az hatalmas problémának látom, hogy ugye nagyon sok világszervezet van az erőemelésbe is, mindegyik világszervezetnek megvan a maga Európa bajnoksága, világbajnoksága, amivel alapjáraton semmi probléma nincsen, mert ez egy nagyon pozitív dolog, hogy próbáljuk az adott kontinensről vagy a világról minél több versenyzőt összehívni, versenyezni. Csak az a gond, hogy nagyon sok ember, ha a social médiát nézzük, a különböző szakszövetség független Európa bajnoki és világbajnoki kategória győzelmekre úgy tekintenek, mintha az egy egyenértékű lenne a hivatalos szakszövetség Európa bajnoki vagy világbajnoki címével. Viszont azt is tudjuk, hogy ezek az emberek nem kapnak ezért semmit, szóval még egy egyetemi pontszámot se, maximum a social médiába fényezik saját magukat. Szóval én úgy gondolom, hogy a hivatalos szakszövetségnek nem kell min aggódnia, mert minden olyan állami elismerés vagy bármi egyéb az őket illeti meg. És úgy gondolom, hogy ami nekünk is most jelenleg a kötelességünk, de jelenleg már a világ jelenlegi helyzete a világszervezetek által, illetve az, hogy Magyarországnak rengeteg komoly profi erőemelője van, mind single liftben, mind összetett erőemelésben, segíti megmutatni a magyar versenyzőknek is, hogy a szakszövetség független erőemelésben nem ezek az amatőr Európa vagy világbajnoki címek a mérvadóak, hanem az, hogy lehet szintet lépni, nagy presztízsű, meghívásos, profi, teljesítmény alapú versenyekre, és én úgy gondolom, bár ez nem csak a személyes véleményem, hanem késztény, mondjuk ezt hozzátenném, hogy általánosságban az én véleményem mindig valamilyen tényen alapul, nem pedig érzelmi alapon. Szóval én úgy gondolom, hogy igazi sportértéke a nem tesztelt erőemelésnek, vagy az IPF, a Merszen kívüli
versenyeknek az, hogyha teljesítmény alapú profi versenyre ki tud jutni valaki, meghívást kap rá, kvalifikál, stb., mert az vitathatatlanul megmutatja azt, hogy valamilyen eredményt elért, és nem véletlen mehet egy adott versenyre. Kicsit könnyedebb vizekre kell leveznünk, úgy érzem, mert szerintem egy kicsit ez most olyan volt, mint amikor valaki Macyvel beszélget, aki ugye a mikrokozmoszában benne van, és ismer mindenkit mondjuk az erőemelésben, és olyannal beszélget, aki meg nem, és ő dobálózik a nevekkel, meg a szakkifejezésekkel, és akkor az emberek így néznek, hogy mi van. De mindegy, egy kicsit azért fordítok, csak hogy érthető legyen, tehát amit hivatalosnak mondtam, mint sport, az úgy néz ki, hogy magyar sporttörvény szerint, és nem fog nagyon belemenni itt a sporttörvénybe, ezt tényleg most röviden fogom elmondani, a magyar sporttörvény egyetlen egy szakági szakszövetséget támogat. Ez azért van, mert egyszerűen az állam nem akar egy csomó szervezetre pénzt költeni, hanem egyre, és akkor azt tekintik hivatalos szakszövetségnek is az a hivatalos magyar bajnok, aki mondjuk magyar bajnoki címet szerez. De az alapvető különbség a többi sportszervezet között, amit hivatalosan úgy hívnak, hogy civil szervezeti formában történő sportszerveződés, mondjuk így, az a különbség, hogy a hivataloshoz kell a sportorvosi, kell az egyesületi tagság, meg ezek az adminisztratív hülyeségek, a többihez meg nem. Tehát magyarul simán elmész egy civil szervezet által rendezett sporteseményre, és neked nem kell semmilyen adminisztrációs dolog, nem kell, hogy igazolva legyél valamilyen sportegyesületnél, saját magad készülhetsz, nem kell edző, nem kell semmilyen dolog hozzá, viszont cserébe nem vagy hivatalos magyar bajnok. És mondjuk a szakszövetségeknek az a dolog szokott fájni, hogy itt mindenki magyar bajnoknak, meg világbajnoknak hívja magát, akkor is, hogyha éppen Röjtök-Muzsai alsón volt egy bajnokság 3 emberrel a kocsmában, de hát ezzel szerintem nem lehet semmit csinálni, hogy most ki hogyan fényezi magát. Aki benne van a szakmában, az tudja, hogy melyik cím mit ér, és ezt itt szerintem itt le kell zárni. Tudjuk, hogy vannak komoly versek, akit az érdekel, az tudja, hogy melyik a komoly cím, melyik a komoly szervezet, akit még nem érdekel, annak meg tök mindegy. A Blikkben úgyis azt fogják lehozni mindenkiről, hogy ő a világbajnok, meg ő a legerősebb a világon, mert az újságíró meg pont leszarja az egészet, neki szenzáció kell, azt fogja megírni. Ezt nekünk kell tudni, hogy mindent hova helyezünk, meg ugye amikor valakit látunk a sajtóban, és magasztalják, hogy ő ilyen nagy bajnok, meg olyan nagy bajnok, akkor ha érdekel minket, akkor nézzünk utána, ha meg nem érdekel, akkor ne nézzünk utána, és akkor kész. Ez csak ennyi. Hát igen, ez pontosan így van, de most tényleg a hivatalos szakszövetségekhez szólnék, hogy nekik semmi okuk nincs az aggodalomra. Nagyon fontos, most nálunk is nagyon fontos itt a szakszövetség független erőemelésben, hogy megmutassuk az embereknek azt, hogy vannak minősítési szintek a különböző világszervezeteknél, és nyilván eltérően, de vannak profi lehetőségek, vannak nagy presztízsű versenyek, meghívások, kvalifikációk, hogy van előrébb jutási lehetőség. Eddig ez hosszú évekig nem volt teljesen meg, vagy egy nagyon-nagyon szűk kör tudott olyan teljesítményt elérni, főleg is social media, meg minden nélkül, hogy tudomást szerezzenek róluk, és meg legyenek hívva, mint például Mészáros Laci, aki ugye egyik legtöbb profi versenyen volt így az erőemelő sportákból, de azért, mert neki akkora a hírneve volt, meg olyan hihetetlen nagy teljesítményt nyújtott, hogy az információ eljutott mindenhova. Most már egy kicsit könnyebb ez, mert elég egy Instagram vagy egy Facebook, és már az adott világszervezetek vagy versenyek szervezői meg tudják találni, vagy akár az Open Powerlifting adatbázisai alapján azokat a versenyzőket, akiknek olyan kiemelkedő az eredmény, hogy meg akarják hívni az adott versenyre, de hát régen ez nem így volt. Szóval most úgy látom, hogy időről időre fokozatosan, lépésről lépésre, de tud fejlődni a nem tesztelt, vagy szakszövetség független profi erőemelés olyan irányba, ahova igazán fejlődnie kell, és akkor úgy gondolom, hogy a feszültség a hivatalos szakszövetségek meg a profi független szervezetek között kicsit tud tompulni. Hát ez körülbelül egyébként olyan a szakszövetségek részéről, mint hogyha rinyálnék, hogy mások miért csinálnak podcastet. Tehát ez ennyi. Hát körülbelül igen. Szóval én úgy gondolom, hogy nagyon tiszteletre méltóak a szakszövetségek, nagyon tiszteletre méltó a hivatalos szakszövetségeknél elért eredmények, de tudni kell, mindkettőnek megvan a maga helye, maga indoka, szóval igazából is mindenki eldönteti, hogy miért, hol szeretne indulni. Beszéljünk most már komoly dolgokról, te. Beszéljünk. Persze, mert a Macy jutott eszembe, hogy tudod, hogy a Macy miért lett ilyen híres. Hogy miért lett ilyen híres? Igen, hát nyilván azért híres. Egy RAW 300-as fekvenyomás úgy, hogy akkor csak éppen, hogy páran tudták. Ez hülyesége, hogy összekeverték a Shrekkel, az a helyzet. Szóval ez az egésznek a lényege, és egyébként úgyse hallgatja a Body Rádiót, de ezt így elmondom neked, hogy egyszer álmában egyszer le fogom festeni zöldre.
és megvan oldva. És akkor tud adni autogramot végre. Shrek autogramot. Ez az álma, hogy ő adhasson Shrek autogramot. Macyvel vigyázzatok, én már Németországban, amikor a Fitness Store Classicra mentünk, én egy szobában voltam Macyvel, hát pont egy olyan tévécsatornát talált, amit most nem emelnék ki. De a Macy teljesen normális, tehát neki nincsenek ilyen dolgai amúgy. Én már pont elaludtam, amikor felkelt, hogy valami nagyon-nagyon fontos dolog van, nézzek már rá a tévére. Hát... Szóval inkább nem mennék bele, hogy mi ment a tévébe, de volt ott egy MLD-es megtalálta a Németországban, még a fejlett nyugaton még van betelefonálós pornócsatorna, amikor ott nyögnek, meg lihegnek neked a telefonba, ugye, és azt találta meg a Macy. Azért azt hozzátenném, hogy Bunny Média volt ott. Na igen, ez volt a poén. És a Bunny is ott volt Németországban, szóval... Én a másik szobában voltam, de talált Bunny Média nevű pornó betelefonálós csatornát, a fejlett nyugaton még ilyenek vannak. Azóta se tudjuk, hogy van-e kapcsolat, nem tudtam kideríteni. Igen, mert titkolom ezt, ez a titkos értem, de egyébként, hogyha, mint ahogy mondtam, hogy beszéljünk komoly dologról, mert ugye mondtam a Nikolaj Kaganszky memoriált, ami az egyik szervezőnek a fiának volt valami tragikus balesete, és ő úgy, mivel elég erősen mecénás a rendezvénynek, ezért az ő emlékére csinálja ezt a rendezvényt, de ami egy kicsit így furán meg benfentesen hangzik, de annak ellenére ez egy nagyon komoly világra szóló esemény, nagyon nagy lóvéval, és hát ami a lényeg, hogy te ezen ott voltál. Igen. Hát szóval nagyon-nagyon kalandos utam volt, de először elmondanám, hogy mi ez a Nikolaj Kaganszky Memorial Cup pontosan. Hát igen, a jelentőséget azt emeljük ki, hogy szóval... ez egy mekkora dolog, hogy te ott voltál. Igen, szóval ez a Nikolaj Kaganszky Memorial Cup úgymond 2 szervezetnek a közös versenye, az egyik a VPFP, a másik pedig a VRPF. Nyilván a VPFP nem működik annyira nagy módon, mint különböző erőemelő világszervezetek, kifejezetten a Nikolaj Kaganszky Memorial Cup miatt is jött létre, de mivel a VRPF-fel együtt közösen szervezik, ezért még sokkal rangosabb és nagyobb lett a színvonala. Ez most, ahogy korábban említettem, ez a profi erőemelés egyik csúcseseménye, ha viszont a single lifteket nézzük, mint a fekvenyomás, felhúzás, vagy a strict curl, vagyis a biceps, akkor ez kifejezetten a single lifteknek a csúcseseménye. Ez az esemény, a Nikolaj Kaganszky Memorial Cup, egy úgynevezett Pride sportfesztiválnak a része. És itt most szeretném kicsit kiemelni, nem megyek mélyebben a témába, hogy nyilván Oroszországban teljesen más jelent a Pride szó, mint a mai modern Európában. Ugye nyilván itt a Pride az egy... jelent semmit, azt úgy megjegyzem. Tehát én kaptam pár ilyen vicces megjegyzést ezzel kapcsolatban, hogy kim vagy a Pride-on, és akkor így mondom, hogy hát figyelj, ki mire gondol? Tehát érted, erre gondolsz, én nem erre gondolok. Én a szivárványnál se gondolok semmi olyan dologra, amire gondolnak páran, akiknek kimosták az agyát ebben az irányba. Tehát ugye, ha valaki ennyire hülye, hogy hagyja magát így befolyásolni, és a saját gondolkodását hagyja kicsavarni bizonyos ideológiák által, akkor tudok gratulálni, de szoktam az önbecsülés nevű nagyon fontos tulajdonságot emlegetni, hogy az célszerű, hogy az embernek legyen ilyenje, hogy önbecsülés, és akkor nem tudják befolyásolni semmiféle káros ideológia. Szóval a Pride Sportfesztivál az a büszkeségről szól, és arról, amit megtestesít nekünk a sport. Igen, szóval jó, azért ha belegondolunk, amikor mondjuk én gyerek voltam, a szivárvány, mint jelkép is teljesen más jelentett, mint most. Persze én is amúgy megkaptam arra az Instagram történetre, hogy na, Pride-on, vagy meg stb., de hát maradjunk annyiba, hogy ez ott Oroszországban, Moszkvában teljesen más jelent, amit előbb elmondtunk. Ez a Pride Sport Fesztiválon volt ketrecharc, MMA, volt strongman bemutatók, kettlebell bemutatók, külön versenyek is, illetve hát ugye a profi erőemelő verseny is itt került megrendezésre, de volt egy pár női versenyzővel csípőemelő verseny is, ahol azért ilyen 400 fölötti súlyok is voltak. Szóval mondjuk azon én ki vagyok a csípőemelő versenyen, az az igazság, de hát népszerű kell a nevezési díj, vagy nem tudom, de ezt nyomják. Hát annyi, hogy itt nyilván nem volt nevezési díj, szóval ez a profi erőemelés csúcseseménye volt, itt ez egy annyira rangos esemény, hogy itt igazából nemhogy nevezési díj nem volt, a versenyszervezők olyan szinten gondoskodtak rólunk, mindenkiért külön kimentek a reptérre, külön rendeltek mindenkinek taxit különböző időpontokban, mert ugye a mérlegelés is különböző időpontban volt, meg ugye a különböző kategóriák, 2 napos volt igazából az egész fitness
Pride Sportfesztivál. Összekeverted a Fitness Store-ral biztos. igen, mert előbb a Fitness Store-ról beszéltünk. Szóval annyi a lényeg, hogy a versenyszervezők annyira kitettek magukért, hogy én ilyen szintű minőséget és törődést a versenyzőkkel még sehol nem láttam, nem is tapasztaltam. Én is versenyszervező is vagyok, de tényleg ezt felülmúlni lehetetlen, ezért is gondolom úgy, hogy ez a profi erőemelésnek vitathatatlanul az egyik csúcseseménye. Vittek minket étterembe is, jobbnál jobb sztékeket ettünk, aki korábban ment ki, vitték ilyen vidámparkokba is, városnézésre is, szóval tényleg maximálisan azt tudom mondani, hogy gondoskodtak a versenyzőkről. Lehetett kérni mérlegelés után is, a verseny előtt is infúziót, amit tényleg egy hivatásos nővér kötött be, lehetett kérni masszásszolgáltatást, minden ingyen volt, a hotel, a reptéri transfer, a taxik, szóval egyszerűen lenyűgöző volt a versenyszervezés. A versenyszervezői csapatnak minden elismerése. Nyilván sok nehézségbe botlottam én is, mert ugye a jelenlegi sajnálatos helyzet miatt, ami van Oroszországgal, ezért mondok néhány példát, nem működnek sem a Mastercard, sem a Visa kártyák. Amiről nem tudtam, megérkeztem Oroszországba, akkor derült ki, hogy egy új törvény alapján a minden külföldi telefon, SIM-kártya, internet, stb. Kap egy 24 órás tiltást. Szóval hiába voltam felkészülve 2 különböző telefonnal, orosz eSIM-ekkel, fizetett VPN szolgáltatásokkal, mindennel, 24 órán keresztül elérhetetlen voltam. Na várjál, miért belemegyünk a kalandjaidba, mert azért az volt. Kezdjük azzal, hogy minek kell infúzió. De ugye elmészíztük most a dolgot, tehát úgy beszélsz dolgokról, hogy elfelejted, hogy a hallgatóknak fogalma nincsen, és ezeket ugye nekünk el kell mesélni, hogy mert ilyen nagyon gyanúsan dopping ügyletnek hangzik, hogy infúzió, úristen, mi ott töltik be a kokszot töltsérrel a infúziós csőnek a végén. Szóval minek kell infúzió? Na szóval, hát nyilván amit mondtam, hogy az erőemelésbe előrébb lehet lépni, vannak teljesítmény alapú profi versenyek. Ez a Nikolaj Kagánszky Memorial Cup egy VRPF profi verseny volt, és a VRPF-nek a legmagasabb a profi szintje a többi szakszövetség független erőemelő világszervezethez képest. És itt is annyira nehéz volt bekerülni, hogy nem volt elég teljesíteni a szintet, az alapján még rangsoroltak, és a rangsorolás alapján lehetett bekerülni, mert ugye nyilván létszámlimit volt. De azt hozzátenném, hogy az egész világot nézve az jelenleg is aktív versenyzők közül nem sok olyan volt, aki tudta teljesíteni ezeket a szinteket. Jelenleg Magyarországról 2 kaptunk erről meghívást, ugye Moszkál Ádám fekvenyomásba, én pedig felhúzásba. És hogy visszatérve a kérdésre az infúzióval kapcsolatban, mivel egy profi versenyről beszélünk, az természetes, hogy ilyenkor vannak legjobban kimaxolva a dolgok. Mondok egy példát. Nem csak az edzéstechnika, nem csak a nyújtás, mobilizálás, táplálkozás, táplálékkiegészítés, minden egyéb, hanem például az is nagyon-nagyon fontos ilyenkor, hiszen iszonyat nagy pénzdíjak forognak kockán, hogy például mekkora az adott ember testsúlya. Mert a testsúlynak a függvénye, hogy melyik súlycsoportba kerülünk, vagy éppen itt Wilks pontszámítási rendszer volt, nagyon nagyba tudja befolyásolni, hogy mennyi a súlyunk, mert ugye a Wilks pontszám is a teljesítmény és a testsúlynak egy bizonyos szorzata. És ez kőkemény taktikát kivel vagy követel meg a versenyzőktől, tehát erre készültök, hogy a súlycsoport meglegyen, a súly meglegyen, súlyjal is lehet nyerni, ugye kisebb súlyjal, Wilks alapján, és ez mind számít. Igen, szóval súlycsoporton belül teljesítménnyel lehet nyerni, súlycsoporton kívül pedig ugye egy abszolút pontszámítással, ami ebben az esetben Wilks pontszámítás volt. Viszont, mint mondtam, ha az egész Pride Sportfesztivált nézzük, az összes sportágat, ami ott volt, most ha magyar forintba számítanánk át, akkor ilyen 120 és 130 millió forint között volt az összpénzdíjazás. Szóval tényleg ennél nagyobb pénzdíjú erőemelő esemény a profi erőemelésben még nem volt sosem. A szakszövetségi erőemelésnél tudtommal a maximum az IPF Sheffield az, vagy illetve még a világjátékok után járó pénzek, amik akár megközelítették, vagy túlmentek ezen, de viszont a profi erőemelésben ez volt a legnagyobb presztízsű, legnagyobb rangú és legnagyobb pénzdíjazású esemény a világon. És hát a világjátékoknál állami pénzek vannak. Hát igen, ez egy világjátékok, ugye szakági, szakszövetségi hivatalos sportokról beszélünk, ők az államtól kapnak pénzt, sikeres olimpia szereplésnél, sikeres világjátékok szereplésnél, viszont a világjátékok meg az olimpia között az a különbség, hogy a világjátékok az nem olimpiai sportágokról szól, viszont ez magánkézben van. Tehát az a lényeg, hogy ez egy maszek biznisz, és magán
szponzorokból és egyebekből jönnek össze ezek a pénzösszegek, és ez így talán egyedülálló ebben a formában. Hát igen, maximálisan egyedülálló, és itt mivel tényleg a profi sportág egyik csúcseseményéről beszéltünk, ezért itt voltak jelen az úgynevezett all-time world record tartó személyek is. Itt jelenleg megdőlt 7 darab all-time world record. Az all-time world record azt jelenti, hogy ugye minden világszervezetnek vannak saját európai és világrekordjai, de az all-time world record az azt jelenti, hogy ha minden egyes szervezetet, még a hivatalos szakszövetségét is figyelembe vesszük, akkor a világon az adott súlycsoportba, kategóriába, fogásnembe a legnagyobb számról beszélünk. És itt 7 darab meg is dőlt ezen a versenyen, ami elég egyedülálló. De akkor már mondd el azt is, hogy mi az a Wilks számítás. A Wilks pontszámítás? Hát a Wilks pontszámítás az az erőemelésen belül egy abszolút pontszámítási rendszer, hasonló nagyon a többi pontszámítási rendszerhez. Ezt kifejezetten a VRPF használja, most mondok néhány példát, a VPC nevű szervezet Glossbrennert használ, a GPA nevű világszervezet Ressel pontszámítást használ. Ezek minimálisba térnek el egymástól, mindegyiknek ugyanaz a lényege, hogy a teljesítmény és a testsúly alapján kiszámít egy bizonyos pontszámítási rendszert, csak az a gond, hogy néhány világszövetségnek a pontszámítási rendszere már eléggé elavult, vagy éppen a kis súlyt túlságosan előtérbe helyezi. Én úgy gondolom, hogy a Wilks és a DOTS az a profi erőemelésben a pontszámításokat nézzük, ami arányaiban a legigazságosabb, és nincs az, hogy a túl nagy teljesítménynek, vagy éppen a túlságosan kis testsúlynak túl nagy szorzást adna. Hogy egészen egyszerű legyen, nyilván, hogyha én meg a Szilárd fekkenyomó versenyt rendezünk most itt a Fit Live-ban mögöttünk, és ugyanannyit tudunk nyomni, akkor amelyiknek könnyebb a testsúlya, az nyer. Viszont igen, még mindig nem jutottunk el az infúzióig. Igen, szóval csak ezt a korábbi témához kapcsolódóan, hogy mivel itt annyira ki van maxolva minden, és annyira fontos a testsúly és a súlycsoport is, főleg akár egy all-time world record miatt, hogy itt nagyon durva fogyasztások vannak, és itt nem csak vízhajtásról beszélek, én is elég hosszú diétát csináltam meg annak érdekében, hogy a 82 feles súlycsoportba le tudjak menni. Én tavaly évben, amikor legelőször kitaláltam a 82,5 kilós súlycsoportot, és ezt senki nem hitte el nekem, akkor én 98 kiló voltam. De itt figyelembe vettem azt, hogy én nem száraz izomtömeg miatt voltam 98 kiló, nyilván volt egy adott fizikumom, de volt rajtam fölösleg is, és ezt egy hosszú diétával leküzdöttem 88 kilóig, és onnan volt a maradék az, ami tényleg vízhajtás, illetve béltartalom, meg egyéb dolgok, amivel lehet ilyenkor taktikázni. Szépen mondtad, hogy béltartalommal lehet taktikázni, ez a mérlegelés előtt menjünk el szarni egy jó nagyot? Bocsánat, hogy így mondom, de ez most így vicces. Nem, az nagyon fontos dolog, hogy ezzel tisztába kell lenni, szóval most akár a béltartalom, a húgyhólyak tartalma, minden egyéb, ott tényleg van súly. Szóval amikor ez nagyon-nagyon fontos dolog, hogy amikor akár csak 20 dekán múlik egy kisebb súlycsoport, ezek nagyon-nagyon fontos dolgok, és főleg, ha a profi erőemelés egyik csúcseseményéről beszélünk, nálam se volt mindegy, hogy -90-be versenyzek, vagy 82 félbe versenyzek, mikor például a -90-be az egyik versenyző, aki amúgy Power Republic Team társam, ráment az all-time world record felhúzásra, vagyis 90 kg alatti testsúllyal 414 kg-ra próbált rá, sajnos most nem sikerült neki, de nem sokon múlt, szóval azért ilyenkor figyelembe kell venni, hogy itt különböző súlycsoportok all-time world record különbségei között akár 40 vagy 50 kg különbségek is lehetnek, és nagyon nem mindegy, hogy ki melyik súlycsoportba kerül. Ez egy nagyon fontos tényező, és nagyon sok ember alul értékeli azt, hogy általánosan mennyi fölösleges vizet köthet meg a teste, vagy akár a béltartalom mennyi súlyt nyom neki. És ugye a profi szinten itt mindent figyelembe kell venni, és én is nagyon hosszú diéta után voltam, elég erős vízhajtást csináltam, ahogy nagyon sok más versenyző is, és ilyenkor a profi erőemelésben nem aznapi mérlegelés van pár órával előtte, hanem egy 24 órás mérlegelési szakasz van. És nyilván, ha lemérlegeltünk, az a legfontosabb tényező, hogy visszatöltsünk. Ilyenkor rengeteg szénhidrátot is vissza kell tölteni, rengeteg vizet, rengeteg elektrolitot, mikrotápanyagokat. Az infúzió az, ami ilyenkor a legjobban tud segíteni, mert az intravénáson azonnal fel tudják venni a sejtek a tápanyagot, tehát lényegében azonnal visszatöltődik a tested, amíg mondjuk sima, egyszerű, orális úton történő táplálkozással, ivással, ez sokkal, de sokkal több órát venne igénybe.
Nyilván az infúziók között is van különbség, szóval az alap a vérplazma szintjével megegyező sóoldatos infúzió, és akkor ezeket szokták különböző módon mikrotápanyagokkal, fehérjékkel, aminósavakkal, stb. Vitaminokkal és minden egyébbel kiegészíteni, és akkor nyilván minél több mikrotápanyag van benne, elektrolit, aminósav, stb., annál teljes értékűbb az a tápanyag, amit ilyenkor megkap a test. Ilyenkor nyilván a szénhidrátok, cukrok azok, amiket inkább orálisan kell bevinni, mert egyértelműen az, hogy úgy intravénásan kapjál rengeteg cukrot, hát ott történhetnének problémák, de így is, úgy is kívülről bevitt szénhidrát az nagyon-nagyon hamar felszívódik, és tényleg az, hogy ilyenkor kap az ember egy infúziót, kicsit olyan érzés, mint a hirtelen szupererőt kapnál, annyival jobban megváltozik a közérzeted, annyival jobb lesz minden, főleg azok után, hogy én például 3 napig voltam 0 szénhidráton, és az a 3 nap nekem rengeteg utazással telt, meg rengeteg ügyintézéssel és rengeteg extra probléma megoldásával, tehát ilyenkor nagyon-nagyon sokat tud számítani az infúzió. Infúziós PVO-t kéne kitalálni. De nyilván arról szól a dolog, hogy az emésztőrendszerénkor ki van iktatva, tehát így gyorsabban mennek be a tápanyagok. Nyilván a beteg embereket táplálják infúzióval, mi hétköznapi szinten nem infúzióval táplálkozunk, de ez ugye egy extrém eset. Csúcs teljesítménynél kitalálták ezt nagyon okosan, egyébként még az Ónozó Szabitól hallottam erről a dologról először, 20 évvel ezelőtt talán, és meglepődtem, hogy ilyen van, de hát itt annyira csúcs közelébe vagyunk, hogy vannak ilyen kifinomult technikák. Igen, hozzátenném, hogy ez a különböző profi egyéb sportágakban is jellemző. Szóval ez nem egyedülálló itt az erőemelésben, ez küzdő sportolók, meg nagyon sok mindenki csinálja. Csak itt az erőemelésben hozzátenném azt, ami például küzdősportnál nem annyira fennálló veszély az erőemeléshez képest arányaiba az, hogy az erőemelésben egy ismétléses maxra törekszünk. Ezért minél jobban ki van úgymond lapulva az izomzat, minél több vizet vesztettünk, minél nagyobb fogyáson mentünk végbe, annál nagyobb a veszélye a sérülésnek. És itt tényleg nagyon-nagyon figyelni kell a visszatöltésre és minden egyebekre, hiszen 24 órán belül, amikor elérkezik a versenyünk, ott egy teljes egyismétléses maxra megyünk, vagyis teljesen ki fogjuk maxolni a testünk határait. És ilyenkor nagyon-nagyon fennáll a sérülés veszély, szóval ezen is tud minimálisan jobban segíteni az infúzió, hogy hamarabb visszatöltődnek a sejtek, és ezzel is csökkenthetjük a sérülés veszélyt. Még abban az esetben is, hogyha teljes szabályos technikailag kivitelezzük az adott gyakorlatot, akkor is fennállhat sérülés veszély. És ez azért is érdekes, mert szerintem nem csak a hétköznapi emberek, hanem az edzőteremben járóknak a 99%-a se tudta volna szerintem elképzelni, hogy diétáznak az erőemelők a versenyre például, meg hogy ilyen trükkök vannak. Hát régen ugye az alapmentalitás az volt, hogy az edzésen oda kell baszni, kolbász, könyére, zabálni kell, minél nagyobb súly kell, és menni kell. Abból a szempontból ez nem rossz, hogy egy alapozó időszakban, vagy a versenytől távolabb, az tényleg a fizikai erőnövelésnek a kalóriatöbblet az kedvez. De a kalóriatöbblet nem feltétele az erőnövekedésnek. Tehát kalóriadeficitben is lehet erőt növelni. Ez egy nagyon-nagyon fontos tényező. Mert sokan összekeverik azzal, amikor a testépítésben is van egy izomtömegnövelés. Tényleg szóval a kalóriatöbblet nagyon sok minden miatt szükséges. De hogyha fizikai erőről beszélünk, nem feltétlen szükséges a kalóriatöbblet. És mivel itt beszéltünk a különböző súlycsoportokról, pontszámítási rendszerekről, nyilván az fontos, hogy ki tudjon fejlődni a megfelelő izomtömeg, mert az erőemelésben az izomtömeg növekedés az úgymond egy mellékhatás, mivel fizikai erőre törekszünk, ezért mellékhatás lesz az, hogy nő az izomtömeg, de valamilyen szempontból nőni fog az izomtömeg. És az nagyon fontos, hogy ehhez legyen megfelelő tápanyag, hogy tudjon egy érett izomzat kifejlődni. De az, hogy valaki fölöslegesen cipeljen magán rengeteg kiló zsírt és vizet, azzal nem lesz előrébb. Szóval fölöslegesen nem kell elhízni, de természetesen a szükséges makrotápanyagokat be kell vinni. Szerintem ugye ez a sztereotípia, amit mondasz, ez még szerintem mindig él, hogy egyél sokat, szalonna, kenyér, minden, jó nagy testke, és akkor jön az erő,
és egyébként teljes téveszme, tehát ez minden szempontból teljes téveszme, de viszont már egyre többen felismerik, tehát már az erőemelésben is azért egyrészt vannak jó fizikumok, nem mint ez számítana, de látszik, hogy nagyon sokan odafigyelnek már, és tényleg vannak komoly diétás rendszerek, nem csak így ad hoc alapon eszünk, aztán erősek leszünk, hanem tényleg azért már itt diéta van, táplálékkiegészítés van, meg egyéb olyan tudományos alapú dolgok, anélkül, hogy túl tudományoznának. Szerintem a legtöbben nem tudományozzák túl, mint ahogy manapság ez divatos, viszont hát mindegy, most nagy nehezen kinyögöm, tehát a lényeg az, hogy már komoly rendszerek vannak itt is, nem csak edzésrendszerek, hanem táplálkozási rendszerek is, ami nagyon jó. Hozzátenném, hogy ez azóta van így, hogy egyrészt bejöttek a komoly pénzdíjas profi versenyek, másrészt valaki minél magasabb szinten van, annál jobban próbálkozik kimaxolni dolgokat. Legyen akár az a teljesítmény. Nyilván törekszünk arra, hogy minél nagyobb legyen a teljesítményünk. De mennyivel jobban hangzik már az is, ha a teljesítményünk akár csak ugyanaz, de már egy kisebb súlycsoportban sokkal előrébb vagyunk vele. Mert lényegében egy sokkal kisebb súlycsoportban tudjuk ugyanazt teljesíteni, és ezzel az abszolút pontszámítás is nagyon megnő. Szóval visszatérve az, hogy lépésről lépésre tudod fejlődni a profi erőemelés, ez vezetett ide is az, hogy az emberek egyre több mindenbe próbálták kimaxolni a dolgokat, hogy előrébb kerüljenek, és ugyanígy jön ide egy diéta, vagy egy nagyon tudatosan megtervezett táplálkozás, hogy tényleg ne fölöslegesen nagyon nagy teherrel legyen egy erőemelő versenyző, hanem ésszel, és akkor így lehet akár bizonyos súlycsoportba bekerülni, ami egy all-time world record megdöntő személy esetén kulcsfontosságú, vagy akár mikor milliós pénzdíjak forognak kockán, akkor természetes, hogy törekszik az ember a minél kisebb súlyra. De most tudnék egy vicces példát mondani, mert tavaly évben kifejezetten emlékszem, hogy a Colton mindent megtett azért, hogy túllépje a -125-ös határt, hogy -140 súlycsoportba legyen. De ez kifejezetten azért volt, mert ott is azt akarta, hogy az ő neve mellett legyen az all-time world record, nem volt rá feltétlenül szükség, hogy felmenjen. Szóval nyilván mindennek megvan a maga oka és indoka, de alapvetően a profi erőemelés hozzásegítette, a teljesítmény alapú versenyzés hozzásegítette ezt, hogy az erőemelők is kinézzenek valahogy, és nem kötelező feltétlen dagadnak lenni. Annak ellen vannak dagadt erőemelők, de az nem baj, tehát meg vannak vékony erőemelők, meg van mindenféle erőemelő, mint ahogy a hétköznapi szinten is ugye vannak olyan testideáljaink, hogy azt hiszük, hogy a kockás hasra jó, és mindenkinek kockás hasonnak kell lenni, ez se igaz, az emberi test szerintem nem erre van kitalálva, hogy kockás hasad legyen, van akinek ilyen van magától, van akinek meg rohadtul meg kell érte küzdeni, és semmi értelme nincsen, meg vannak olyanok, akik azt hiszik, hogy az erőemelés az arról szól, hogy jó nagy kövér erőemelő, vagy húsos, és akkor vagy erős. Ez se igaz ebben a formában, tehát van egy arany középút, meg van különböző típusú versenyző mindegyikben, úgyhogy ebből ilyen nagy következtetéseket nem kell levonni, hogy van erőemelő testideál, ez nem testépítés, ez nem erről szól, ez arról szól, hogy milyen teljesítmény nyújtanak egy ismétlésben az emberek, viszont tény, hogy nagyon sokat fejlődött ez a téma, viszont ha már itt vagyunk, akkor azt nem tudom, elmondtuk, hogy ki az a Colton, mert ha már kicsit ismeretterjesztőben vagyunk, akkor beszéljünk már arról, hogy ki az egyik leghíresebb erőemelő a világon, mert szerintem azért megérdemli, különösen abban a kontextusban érdemli meg, hogy az, hogy Thor, ezt mindenki ismeri, igen, aki szerintem egyébként egy bohóc, tehát én megmondom őszintén, nem tartom túl sokra. Nem a teljesítménye miatt, hanem a viselkedése miatt, és itt például azt nem is kérdeztem meg tőle az előbb, hogy a Thor Colton beszólogatás, amiről én nem tudtam eddig, azt kikezdte, de sejtem, hogy ki volt az. Szóval mondjuk, hogy ki ez a Colton, mert szerintem érdemes rá figyelni. Szóval Colton Engelbrecht egy afrikai fehér erőemelő férfi. Dél-afrikai pontosan. Dél-afrikai, igen. Ezt most azért emeltem ki, hogy fehér férfi, egyrészt Afrika miatt, másrészt azért, mert megszokhattuk már azért tényszerűen a profi sportból, vagy akár hivatalos szakszövetségi sportból is, hogy a fekete embereknek nagyon-nagyon jó a genetikájuk, szóval olyan szinten kimagasló és elismerésre méltó, hogy ez nagyon egyedi, és Colton itt egy elég meglepő, hiszen nem arról van szó, hogy egy iszonyatosan izomérett, 30 évein felüljáró férfi all-time world rekordokat dönt, hanem egy 24-25 éves férfiről beszélünk, aki iszonyatosan fiatal,
és úgy berobbant, hogy erre senki nem számított. Hát, de azért volt alap, tehát hogy szerintem nem most kezdett elő téve erőemelni. Nem, szóval természetesen nagyon-nagyon jó számai voltak neki korábban is, illetve Ausztráliába is indult a Pro-Ro versenyen, meg tényleg egyre évről évre nagyon durva számokat csinált és fejlődött. Csak például egy 1100-as totál fölött már akár egy 5 kiló is ajándék, vagy 10 kiló, hogy valaki képes egy ekkorát fejlődni, hiszen nagyon-nagyon kevés ember van, aki képes volt egy 1100-as totált elérni, vagy akár csak 450 kiló fölött felhúzni. Viszont Coltonról elmondható, hogy megállás nélkül fejlődik, egyfolytában dönti meg a saját csúcsait is, több mindenben tart all-time world rekordot, súlycsoportban is, súlycsoporttól függetlenül is, pontszámításokban is, abszolút rendszerben is, totál nagyságában is, felhúzás nagyságában is. Szóval tényleg egy genetikai csoda Colton, és azért az, hogy ilyen rövid időn belül valaki ennyi all-time world rekordot döntsön, és így berobbanjon az erőemelés köztudatába, erre senki nem számított. Ahogy azt is tudom mondani, hogy 2 héttel ezelőtt a Nikolaj Kaganski Memorial Cupon Colton 1225 kilós összetettet csinált, és ráadásul térdgumiba, szóval itt nem az volt, hogy egy bandázsos erőemelő verseny volt, ez a profi erőemelő verseny, ami a full powert illette, itt csak is kizárólag térdgumis kategória volt. Szóval térdgumiba csinált Colton 1225-öt, ez még extrábban elismerésre méltó, mert például a IPF-nél mindig ez is volt az egyik indok, hogy de ott bandázs van, nem térdgumi. Hát most itt térdgumiba volt Colton, de én úgy gondolom, hogy ugyanúgy tökéletesen elismerésre méltó a legnagyobb totál a hivatalos szakszövetségi rendszerben, mert ott valamilyen szempontból szigorúbbak is a szabályok, de azért Coltontól senki nem veheti el azt, hogy ő a legjobb a világon, főleg ezzel az 1225-ös totállal. És itt, hogy tegyük kontextusba, vagy hogy sikerüljön kontextusba tenni, Kati Béla a Róba 900-as totál tudott. Ez a nem mindegy. És 900 vagy 915 rémlik nekem pontosan. Valami ilyesmi, hogy 900 szerintem Róba. Equipben nem tudom, ott mennyi volt. Equipetben tudom, hogy túllépte az 1000 kilós totált. Annyit még tegyünk hozzá Kati Bélához, hogy ő egy olyan időszakban versenyzett EQ-ban, amikor még az egyrétegű ruha kategóriák voltak, és ő EQ-ba még a hivatalos szakszövetségnél az IPF-be versenyzett, de az még az az időszak volt, amikor nem volt külön szakadás. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, mert minden sportágban hatalmas különbségek lettek azután, hogy itt történtek külön szakadások. Akkor még más volt a hivatalos szakszövetség rendszere is, a súlycsoportok is mások voltak, viszont megkérdőjelezhetetlen, hogy annak idején összetett erőemelésben Kati Béla és Árvai Pisti legendának számítanak azzal, amit ők akkor elértek. Ezt azért is fontos megemlíteni, hogy egyrétegű ruhába versenyzett Kati Béla, mert most már megjelent egyrészt a több rétegű ruhák, másrészt, főleg a fekvenyomásról beszélünk, ott megjelentek az úgynevezett valahol extrémnek hívják, valahol unlimitednek, az olyan profi ruhák, mint például az F8, ami azért fontos különbséget tenni, mert amíg az egy rétegű ruha tényleg egy rétegből állt, addig az F8 állhat akár 3 rétegből, és még annak van egy aláöltözete, és ezek a rétegek is olyan speciálisok, hogy ebbe van 600 fölötti nyomás is, meg 500 kg feletti nyomások is, és ez nem azért van, mert az adott személy akár 400 kilót nyomja róba fekve, hanem azért, mert a ruha ennyire elősegít akár több száz kilót, és ki tudják ennyire használni a ruhának a technikáját. Csak itt meg egy nagyon-nagyon fontos dolgot kiemelnék, hogy sok ember nem veszi a számításba, hogyha már ennyire erős és professzionális ruhát használnak a fekvenyomók, ehhez nagyon-nagyon sok év kell, hogy valaki eljusson arra a szintre, hogy bőven 300 vagy 400 fölötti súlyt tudjon nyomni. Mert itt nem csak az izomzatnak kell hozzászokni, az izületeknek is, a csontoknak is, az inaknak is, és nem véletlen az, hogy még Magyarországon belül is voltak, hogy kettétör valakinek az alkarja, vagy egyéb komoly sérülések. Szóval az equipet sporták, főleg ebbe az új profi fekvenyomó ruhákba nagyon-nagyon veszélyes is, még több spottert is igényel. Ez tényleg nagyon fontos volt kiemelni, mert abban az időszakban csak az egyrétegű ruha létezett, és ég és föld a különbség a kettő között. Hát ez annyira durva, hogy úgy kell elképzelni egy komoly fekvenyomó ruhát, mondjuk egy F8-at, hogy van egy ilyen 6 fős stáb, aki feladja a ruhát a fekvenyomóra. De hát ami egyébként még jobban van ebben a történetben, az a hiszti, hogy akkor most ki az erősebb. A Ró fekvenyomó, Ró, aki ugye semmit nem használ gyakorlatilag, hanem csak
pólóval rajta, illetve az a felszerelés, de nem felszerelés, az a ruházat, az erőemelő ruházat, amit a verseny megkíván, de nincsen semmilyen segéd felszerelés rajta, ami segítene a teljesítményben. Ezt hívják RAW-nak, csak hogy tiszta legyen, és akkor az Equid, az meg különböző felszerelés kategóriák, amiben eljutottunk addig, hogy olyan fekvenyomár ruhák is vannak, ami több 100 kilót tud segíteni, de ezt azért nem jó így definiálni, hogy ez segít. Tehát nem annyira egyszerű a sztori, hogy fölvesz valaki egy fekvenyomó ruhát, és akkor már nem 150 kilót tud nyomni, hanem 300 kilót. Inkább ezt úgy kell tekinteni, mintha egy másik szakág lenne, vagy egy másik sportág, úgy, mint a Forma 1 vagy a rally. Ez egy technikai sport, amikor fekvenyomó ruhát használnak, amit külön meg kell tanulni, amiben külön munka van, hogy abban a ruhában tudják megcsinálni azt a nyomást. Tehát azért mondom, hogy ezt azért próbálom így kifejezni, hogy nem kell leírni a ruhás fekvenyomást, sokan leírják, hogy az olyan. Ez ennyire nem egyszerű, az egy technikai sport részben, amiben belebolondulva nagy számokban nagyon nagyot akarnak nyomni. Én nem csinálnék soha ilyet, de van olyan barátom, aki volt ruhás nyomó, és értem az ő álláspontját, hogy miért ezt a szakágat választotta, szerintem te tudod is, hogy kiről beszélek. De ezt úgy kell tekinteni, és most konyhanyelven mondom, nem úgy, mint a Szilárd, mert ő nem tud konyhanyelven beszélni. De hogy nem tudok, mindjárt megmutatom. Ő nem tud. Szóval azért mondom ezt így, mert ez két párhuzamosan futó sportág, vagy a sportnak szakága, ezt úgy kell tekinteni, tehát így nagyon látványos a blikben az 500 kilós meg a 400 kilós fekvenyomás, mondjuk egy F8-as ruhában. Nyilván egy RAW 300-as fekvenyomás az egy másik dimenzió, de egyik se könnyű, és egyik se úgy működik, hogy jól fölrántom a ruhát, és akkor, illetve a ruhás nyomás úgy működik, hogy fölrántom a ruhát, és akkor marha jól tudok nyomni. Szóval mind a kettőben van munka, fogalmazzunk így. Hát azért még az EQ fekvenyomók védelmében mondom, hogy azért tényleg ilyen 300 fölött, meg akár 400 fölötti súlyoknál csak gondoljunk bele, mert nagyon sokan kritizálják az EQ fekvenyomókat. Értem én a logikát, mert valaki mondja, hogy akkor miért nem jön a darus autó segíteni minden. Persze, én is úgy vagyok ezzel, hogy a RAW megkérdőjelezhetetlen. Ez tény, ezzel nem lehet vitatkozni. Mi szoktuk ezt mondani, hogy miért nem jön a darus autó, de mi akkor szoktuk ezt mondani, amikor jól láthatóan olyan súlyokat nyomnak EQ-ban, vagy olyan ruhában, vagy slingshottal, ami azért tudod, hogy a rendes RAW fekvenyomása nagyon gyenge az embernek, és akkor nem érted, hogy miért nem azt az irányt fejleszti, tehát szoktunk mi is ilyet mondani azért, hogy az igazságot kimondjam, de itt a lényeget azért a Szilárd mondja most. Szóval igazából az a gond, hogy régen tényleg egy bizonyos időszakban csak ruhába lehetett fekvenyomni is, mert ez egy olyan korszak volt. És csak a jelenlegi probléma az, hogy a szakszövetségen kívüli erőemelésbe annyira kicsi az EQ versenyzők létszáma, hogy néhány személy ezt nagyon csúnyán kihasználja abból a szempontból, hogy biztosan üres kategóriába kerüljön, kapjon érmet, és akkor a social media felületeken villog azzal, hogy ő Európa-bajnok, világbajnok, vagy épp akár egy rekordot tart, mert az adott világszervezetnél nincsen rekord minimum, és akkor bármit csinál, az már rekord, mert az EQ, rengeteg EQ rekord üres. De ettől függetlenül vannak tényleg nagyon becsületes EQ versenyzők is, akik tényleg az EQ-t szeretik, és nem véletlen az EQ-ba versenyeznek. Most, és az a gond, hogy mindenki egy kalap alá van véve, szóval nézzük mindig a racionális tényeket. És ezt kell megérteni nagyon sok EQ fekvenyomónak is, hogy sajnos azért, mert anyagilag megteheti azt, hogy azonnal berendel egy aláöltözetet, azonnal berendeli az F8-at, vagy berendeli a legerősebb katapultot, mert ugye már katapult is van, régen az se volt, ugye ezt angolul slingshotnak nevezik. Attól, hogy valaki ezt megteheti anyagilag, az nem biztos, hogy az ő teste is készen áll arra, hogy ilyen erőemelő ruházatot, felszerelést használjon. Ez ugyanaz, talán egyszerű példával élve, azért, ha egy friss, jogsis, fiatal személy megkapja a jogosítványt, az nem azt jelenti, hogy azonnal egy 600 lóerős autóba kell ülnie, mert nem fogja tudni kezelni, ha tetszik, hanem ez tény. Kimerítően elmeséltük ezt a témát, viszont nem meséltük el még mindig, hogy, és engem ez érdekel a legjobban, hogy mi volt Oroszországban, mert ugye régen, amikor gyerek voltam, akkor csak Oroszországba lehetett menni, meg NDK-ba, meg Csehszlovákiába, és az volt a könnyű út. Most meg ez lett a nehéz út, tehát nem csak az volt a szívás, hogy te most elmentél versenyezni egy top kategóriába gyakorlatilag, hanem az is, hogy oda azért ki kellett jutni, és ott voltak kalandok.
Na hát nyilván a világ jelenlegi helyzete miatt most nehezebb kijutni Oroszországba, illetve lényegesen költségesebb is. Nyilván próbáltam előre mindent megtervezni, hogy ne legyen hiba, minél egyszerűbb legyen, de hát nyilván ezt tökéletesen soha nem lehet kivitelezni. Szóval Szerbiából utaztam Moszkvába, sajnos a repülő késett is egy órát minimum, nagyon sokat álltunk sorba, ott nagy tolongás is volt. Azért azt hozzátenném, hogy amikor már 2 napja vagy 0 szénhidráton, és elég sokat kell utazni, mert nyilván Belgrádig el is kellett jutnom, ami Budapestről az 5 óra, és mi nyilván felszálltunk a repülőre, na már ott kezdődtek a nehézségek, mivel egy aktív vízhajtásban voltam, és már 2 napja 0 szénhidráton voltam, ezért folyamatosan jött le rólam a fölösleges víz. Én ilyenkor direkt megveszem a helyjegyet a repülőn, mert nem szeretnék senkin keresztül mászni, szóval direkt megveszem úgy, hogy én a folyosó mentén üljek. Ilyenkor mindig előre szoktam megvenni a helyet is, mert hozzászoktam, hogy elől és hátul is van mosdó. Hát itt sajnos sikerült legelőre megvenni a jegyet, mosdó meg csak leghátul volt, ezt nem tudtam előre, szóval szépen sokat járkálhattam hátra, mert hát azért aktívan ment a vízhajtás. Az egyik legviccesebb az volt, hogy pedig én elég nagy türelemmel rendelkezek, és elég nyugodt személyiségem van, nagyon képes vagyok alkalmazkodni, meg mindent csinálni, de hát azért aki volt már 0 szénhidráton, az megérti, aki nem volt, az soha nem fogja megérteni, szóval csak mentálisan erősebb emberek képesek egy lényeges diétát végigcsinálni, hetekig meg 0 szénhidráton lenni. Sajnos kifogtam azt, hogy jobbra tőlem is egy család ült, és balra tőlem is, ők egy család voltak, megállás nélkül keresztbe beszéltek, átadtak előttem mindent, kiabáltak, vagy 4-szer kimentek mosdóba is, minden. Amikor jött a büféskocsi, és úgy, hogy tényleg alig fértünk el, mert ők meg rám hajoltak jobb oldalról egy apuka a kislánnyal, a büféskocsi szorosan mellettem, mert ugye én ott a folyosó mellett ültem. Az egész családnak 20 perc volt, mire eldöntötték, hogy a büféből mit szeretnének kérni. Közben én így szorongva ültem, tényleg már nagyon próbáltam türelmes lenni, de már nagyon végét járta a türelmem. Akkor, amikor végre eldöntötték, hogy mit akarnak, akkor a kisgyerekek variáltak, hogy mégse akarják. Amikor végre eljött ez az idő, hogy az apuka fizet és megy tovább a büféskocsi, akkor az apuka rájött, hogy nem tudja a kártyájának a PIN kódját, azt még kereste a telefonon egy 5 percig. Végre tovább ment a büféskocsi, végre volt hely, normálisan tudtam ülni, nem kellett szorongani. Nagy nehezen sikerült elviselni őket az út alatt, nyilván nem szóltam nekik, mert én nem fogok feszültséget kelteni, de tényleg ezt nem tudom elmondani, hogy milyen mennyiségű keresztbebeszélés, dolgok átadása, mik történtek ott, szóval már önmagában ott a repülőút elég problémás volt. Leszálltunk Moszkvába, akkor tudatosult bennem, amikor leszálltunk a repülőről, és bekapcsoltam a telefonjaimat, mert 2 telefont is vittem magammal, hogy hiába vásároltam 2 orosz eSIM-et, és hiába voltak VPN előfizetéseim, semmi nem működött. Pedig direkt előre felkészültem, hogy tudjak kommunikálni mindenkivel, mert aki jelenleg nem tudná, Oroszországban minden meta alkalmazás le van tiltva, szóval a Facebook Messenger, WhatsApp, Instagram egyáltalán nem működnek, ugyanezt tudom mondani a mesterséges intelligenciákról, mint például a ChatGPT, semmi nem működik. Emiatt vásároltam VPN-t, de jelenleg semmilyen módon nem tudtam hálózati kapcsolatot, és akkor derült ki, hogy egy új törvényi szabályozás miatt, mert sajnos voltak dróntámadások és minden egyéb, minden külföldi telefon, illetve SIM-kártya, mobilhálózat, internethálózat 24 órás tiltást kap. Ez akkor tudatosult bennem, hogy na most, hogy fogom felvenni a kapcsolatot a versenyszervezőkkel, a családommal és mindenki egyébben. Nyilván extra vizsgálat volt a repülőtéren is, valamilyen úton, módon, hát lehet, hogy már nem volt szép az arckifejezésem 2 nap 0 szénhidrát után, meg rengeteg utazás után, meg be is volt esve kicsit a fejem, mert hát pörgött a vízhajtás. Én voltam az egyetlen, akit kiszedtek a biztonsági ellenőrzésen. Ki más. És akkor természetesen engem félreültettek egy órán keresztül, majd külön elvittek, de igazából nagyon kedvesek voltak velem, semmi probléma nem volt, csak én valamiért kaptam egy extra ellenőrzést. Ezzel az volt a legnagyobb probléma, hogy egy plusz órát ott várnom kellett, de mikor kijutottam, akkor mentem egyből a pénzváltóhoz, mert ezt is kevesen tudják, sajnos orosz rubelt majdnem, hogy lehetetlen vásárolni, semmilyen módon nem lehet. Én azt hittem, hogy legalább Szerbiába tudni fogok, de még ott se lehetett. Rengeteg pénzváltót, ismerős, mindenkit megkérdeztem, sehogy sem tudtam, ezért amerikai dollárt vittem magammal, mert azt nagyon egyszerű ott beváltani. Mit ad így az én saját szerencsétlenségem?
mivel csak engem tartottak vissza, ezért hajnali 1 óra 5 perc körül mentem ki, és a pénzváltó hajnali 1 és hajnali 3 között tartott csak szünetet. Szóval így nézek, hogy jelenleg ott tartunk, hogy még egy vizet sem tudok venni, mert a dollárral nem lehetett fizetni, a pénzt nem tudom beváltani, és itt jön még egy dolog, minden Visa és Mastercard kártya szintén le van tiltva, szóval nem lehet kártyával fizetni. Az volt itt a szerencsém, amit korábban említettem, hogy mennyire rendes volt a versenyszervezői csapat, amikor kiértem, azonnal fogadott engem egy személy a versenyszervezői csapatból, ő vitt el engem taxival a hotelbe, ő akkor nekem próbált segítséget nyújtani. Talált meg, nem? Hát először néztem, amikor kimentem, mert tudtam, hogy jönnek értem, hogy kerestem a táblákat a nevembe, mert rengeteg ember ott áll táblával, akkor láttam, hogy hát nincs Szilárd tábla, szóval sétáltam tovább, egyszer csak egy szőke hölgy elém ugrott, és így nagyon kétségbeesve kérdezte, hogy te vagy a Szilárd? Én mondtam, hogy igen, és akkor nagyon megkönnyebbült, mondta, hogy már hány órája vár rám, mert ugye egyrészt csúszott a gép is, sokkal több idő volt a repülési idő is, és még egy órán keresztül vissza is tartottak a reptéren, szóval szegény nagyon régóta várt rám, de szerencsére megtaláltuk egymást, és ő hívott egy taxit, és elvitt engem taxival a hotelba, tényleg semmi költségem nem volt, szóval ez nagyon pozitívum volt. Viszont ezt most már tudjuk, hogy legközelebb már előre kell venni egy orosz telefont. Hát igen. És akkor, amikor a hotelbe érkeztünk, akkor jelezte nekem a hölgy, hogy hát nyilván elég sokan vagyunk, meg nagyon nagy szobák voltak ott a hotelben. Amúgy a 21. emeleten voltam, ami a hotelnek a fele volt. Szóval onnan még volt minimum egy 20 emelet, ekkora hotelt én még soha életemben nem láttam. És ugye a hölgy jelezte nekem, hogy hát nekem is lesz egy szobatársam, mert elég sokan vagyunk, nagyon hatalmasak a szobák, tényleg igazából nem is szobának mondanám, lakosztályok voltak, amiben voltunk, és mondta nekem, hogy a versenyszervezői csapatból egy orosz férfi lesz a szobatársam. De már hajnali 3 is elmúlt, mire a hotelbe értünk, én pedig felértem a szobába, ahol végre leraktam a cuccaimat, hatalmas megkönnyebbülés, hogy úristen, végre aludhatok, már tényleg 2,5 nap eltelt, 0 szénhidráton ment a vízhajtás, iszonyat mennyiségű utazás volt mögöttem, meg hát ugye rengeteg egyéb megoldandó probléma, és akkor tudatosult bennem, hogy hát bizony ott a lakosztályban egy darab francia ágy van, ami a rendes alvást illeti, és akkor vettem észre, hogy azért orosz szobatársam keresztbe fekszik az ágyon, minden paplanpárát elfoglalva, és akkor néztem, hogy hát én most hajnali 3-kor nem szeretnék egy ismeretlen orosz férfi mellé befeküdni alsógatyába, úgyhogy nem is tudtam, hogy ő most tud az érkezésemről, vagy nem pedig tud. Hogy örültek volna Pride Fesztivál, mi? És akkor ott olyan 3:45-kor ott volt egy kanapé, én leültem a kanapéra, fogtam a fejemet, hogy ennyi hét diéta, 2,5 nap 0 szénhidrát, vízhajtás, ennyi utazás, kivettek a reptéren, nem tudtam pénzt váltani, nem működik a telefonom, nem tudok mit csinálni, és mondom, még aludni se tudok normálisan, de végül ledöltem a kanapén, és ott aludtam. Viszont azt észrevettem, hogy a hotel wifi-je az működött, szóval csak a mobilhálózatot és internethálózatot, SIM-kártyáimat érintette a tiltás, bár elvileg azt mondták nekem, hogy a telefon e-mail számát is, mert a Telegram sem működött, ami viszont Oroszországban működik tökéletesen, de akkor vettem észre, hogy a Google szerverek működnek Wi-Fi-n, tehát Gmailen én tudtam a családomnak, meg Kovács Lajosnak e-mailt írni, hogy nyugodjatok meg, jól vagyok, megérkeztem, életben vagyok, minden rendben, de egyelőre más módon nem tudom veletek felvenni a kapcsolatot. Akkor édesanyám reagált is, meg Lajos is reagált, mert ugyanakkor volt a Multisportfest Nyéklátházán, nap végén válaszolt is Lajos nekem e-mailbe, szóval itt egy kicsit megkönnyebbülés volt, hogy fel tudtam venni a kapcsolatot, és végre lefeküdtem aludni. És akkor egy pár óra alvás után felkeltem arra, hogy az orosz szobatársam készülődik, akkor bemutatkoztunk, váltattunk pár szót, nagyon rendes volt, ő is sok mindenért felállt a versenyszervezésbe, és mondta nekem, hogy nem megyünk reggelizni. Mondtam neki, hogy hát sajnos én semmit nem ehetek a mérlegelésig, mert nagyon-nagyon vittem lejjebb még a testsúlyomat, hogy meglegyen a 82,5. És akkor mondtam neki, hogy hát én még visszafekszem aludni, hogy megkértem, hogy szóljon a versenyszervezői csapatnak, hogy nem tudok kommunikálni, nem tudok írni nekik a WhatsApp csoportba, hogy én még visszafekszem aludni, itt maradok a hotelbe, hiszen nekem másnap volt a versenyem, a mérlegelésre 24 óra van a verseny kezdetétől számítva, az nekem pedig délután 5 óra volt, szóval én visszafeküdtem aludni, mert nagyon kimerült voltam. Olyan dél körül kelhettem fel, amikor úgy voltam vele, hogy na most már szeretnék a verseny helyszínére kimenni, lecsekkolni a súlyomat, hogy állok, és minden egyéb.
És hát ugye akkor is hát eszembe jutott, hogy ja, hát egy taxit sem tudok hívni magamnak, még Wi-Fi-n keresztül sem, mert nem működnek az applikációk, vagy amelyik applikáció működött, ott orosz telefonszám kellett volna ahhoz, hogy én tudjak taxit rendelni. Szóval úgy voltam arra, hogy semmi gond, elsétálok egy pénzváltóval, megállítok egy taxit, és elmegyek a verseny helyszínére. Hát azt mondanom se kell, hogy az volt 20 perc, mire a hatalmas hotelt elhagytam egyáltalán, és pár utcányit arrébb sétáltam, mert annyira nagy volt az egész. Tűzött a nap, már tényleg az volt a harmadik nap, hogy én 0 szénhidráton vagyok, és tényleg azért ennyi sétát, akkor azért fél óra séta 0 szénhidrát úgy, hogy már nem eszek, nem iszok semmit, elég megterhelő volt, és akkor láttam, hogy nincs is pénzváltó a környéken, mert sajnos az sem volt ilyen egyszerű, hogy én Google Maps-en megnézzem, mert sajnos a drón támadások miatt nem működnek a GPS szolgáltatások sem, szóval a Google Maps az egyszer vagy be tudott mérni, vagy nem, vagy teljesen más GPS koordinátákat nézett, és már nem tudtam mit csinálni, tényleg már nagyon a türelmem a végét járt, azért ennyi hét diéta, harmadik nap 0 szénhidráton, kivesznek a reptéren, nem tudtam aludni se normálisan, nem tudtam pénzt váltani, nem tudtam elérni a családomat, barátaimat, semmi, tényleg már a türelmem nagyon kezdett elfogyni, próbáltam leinteni a taxikat, de nem álltak meg nekem. De nem azért, mert bunkók voltak, hanem azért, mert mindenki utassal volt. És már azt a taktikát csináltam, hát nem ez volt a legokosabb, de tényleg akkor hirtelen nem tudtam már mit csinálni, így a külső sávba kimentem a taxira, és leintettem, hogy feltétlenül megálljon. Szóval délbe felébredtem, és elhagytam a szobát, hogy menjek a verseny helyszínére, hogy le tudjam ellenőrizni a testsúlyomat, meg hát megnézzem mégis az egész eseményt, meg hogy fel tudjam venni normálisan a kapcsolatot a verseny szervezői csapattal, mert ugye továbbra sem tudtam WhatsAppon a csoportba írni. Körülbelül több mint 20 perc volt, mire egy pár utcányra el tudtam hagyni a hotelt, hiszen olyan szinten hatalmas volt a hotel, és olyan hatalmas területen feküdt. Csak hát ugye már harmadik nap volt, hogy 0 szénhidráton vagyok, tűzött rám a nap, akkor már mérlegig nem ettem, nem ittam semmit, eléggé megterhelő volt, főleg úgy, hogy csak amerikai dollár volt nálam, szóval tényleg nem tudtam mit kezdeni magammal. Le tudtam inteni egy taxist, de azt közölte velem, hogy amerikai dollárt nem tud elfogadni, szóval tovább is ment, a többi taxis meg mindig szállított valakit. De már annyira a türelmem végét jártam, mikor már több mint 45 percet csak sétálgattam a tűző napon, hogy hát nem biztos, hogy ez volt a legokosabb megoldás, de én akkor a külső sávba kimentem a taxik elé, hogy feltétlen megálljanak. És végül egy 7. vagy 8. taxisofőr volt az, egy fiatal srác volt, aki megállt nekem, és ő nagyon rendes volt, elvitt engem egy pénzváltóba, még be is jött velem segíteni, hogy minden rendben legyen. Csak 500 USA dollárt tudtam ott beváltani, mert hogy külföldi személy voltam, és ez a taxisofőr vitt el engem a verseny helyszínére is, sőt, még kérte, hogy csináljunk egy közös képet, mert hát tudta, hogy melyik ez az esemény, és tök elismerésre méltó volt, hogy mondta, hogy csináljunk közös képet, mint egy profi sportolóval szeretne. Ő elvitt a verseny helyszínére, nagyon-nagyon hálás voltam neki, és akkor végre odaértem, indultam is, hogy leellenőrizzem a testsúlyomat, és akkor szembesültem vele, hogy hát a mérleg még 84 kilót mutat. Én ezt nem hittem el, hiszen eddigi legsikeresebb diétám volt, eddigi legkisebb testsúllyal indultam el, szóval más esetekben úgy, hogy ennél, hogy napokkal ezelőtt sokkal nagyobb volt a testsúlyom, már bőven 83 kiló alatt voltam. Ennek valószínűleg az volt az oka, hogy annyi stressz ért engem, hogy magas volt a kortizol szintem, és a testem nagyon kötötte a vizet. Ez látszódott is, mert onnan még jobban letisztulnak a hasfalam, a kockák, a bordakosár, minden egyéb, és most láttam, hogy kicsit fedettebb is vagyok, szóval biztos voltam benne, hogy a testem visszatartja a vizet. Hát itt nagyon nem örültem neki, mert nem volt egyszerű a helyzetem, nem tudtam olyan egyszerűen taxit hívni, nem tudtam olyan egyszerűen végezni a dolgokat, de a hotelbe volt szauna is, meg wellness részleg, kisétáltam, nagy nehezen találtam taxit, visszamentem. Most nyilván mondanom se kell, hogy az megint egy 20 perc volt, mire én felmentem a 21. emeletre, átöltöztem köntösbe, papucsba, fürdőnadrágba, és mire lementem a hotel wellness részlegébe, az is iszonyat sok idő volt, és akkor elkezdtem szaunázni, hogy sikerüljön a súly, a 82 fél, mert muszáj, hogy sikerüljön. Ebben a legviccesebb az az,
hogy én azt terveztem, hogy 80 kg alá bemérlegelek, szóval minimum 79,9-el, már csak azért, mert hogyha 7-essel kezdődik a súlyom, még jobban hangzik, hogy én mekkora teljesítményt értem el, illetve terveztem megcsinálni az első magyar testsúly 4-szeres felhúzást, ami még senkinek nem sikerült a valódi magyar személyek közül. És én úgy vagyok vele, hogy biztos voltam benne, hogy sikerült volna, hogyha nem ér ennyi stressz az utazás alatt, meg hát egyedül is utaztam, tényleg csak magamra számíthattam, és úgy voltam vele, hogy semmi gond, ezt betudom annak, hogy nagyon-nagyon nehéz volt az út, nagyon sok stresszért, nagyon magas a kortizol szintem, kötöm a vizet, ezzel nem tudok mit csinálni, próbálnom kell higgadtabban, még nagyobb extra türelemmel hozzáállni mindenhez, hogy tényleg lemenjen rólam a víz. De már csak 3 órán maradt, mert este 8-ig lehetett mérlegelni. A szaunába már csak szakaszosan tudtam menni, meg hát mégiscsak egyedül voltam, azért kicsit ilyenkor tartok attól, nehogy rosszul legyek a szaunába, vagy bármi egyéb, de sikeresen szaunáztam több alkalommal is, ismét visszamentem a szobába, ami megint majdnem 20 perc volt, mire felértem, átöltöztem, próbálok lemenni, és akkor szembesülök azzal, hogy konkrétan lehetetlen taxit találnom, még egy óra eltelt már, és nem tudtam semmilyen módon, bárhova mentem, bárkit kértem, volt egy konditerem, bementem oda is, hogy kérem, rendeljenek nekem taxit, de egyszer nem jutottam egyről a kettőre. Ha lett volna a telefonod, akkor lehet, hogy lett volna valami app, ami működik. Ugye csak ugye igen, ez akadályozta meg a kérdést. Hát ugye a hotelben nem az van, hogy Mordorba vagy Moszkvában, és csak a körülmények meg a telefon miatt nem működött ez. Sajnos érvényben volt még akkor az a 24 órás tiltás, nem működtek a VPN előfizetéseim, nem működtek direkt akkor meg az orosz eSIM kártyák se. Most a Hotel Wi-Fi-n én próbálkoztam egy taxi applikációval, de azzal az volt a gond, hogy orosz telefonszámot kért, amivel én nem rendelkeztem, mert az orosz eSIM kártyák csak internethez szolgáltak, mobilszámot nem adtak. Az lett a vége, hogy nagy nehezen a hotelbe, ahol iszonyat nagy sor volt, sajnos pofátlanul előre mentem, és egy offline Google fordítóval megkértem az ott dolgozó személyzetet, hogy sürgősen rendeljen nekem taxit, mert azonnal mennem kell mérlegelni. És ott a hotelbe segítettek végül nekem, és amúgy hozzáteszem, hogy az orosz emberek nagyon-nagyon kedvesek voltak, mert ott a hotel recepcióján elmagyarázták, hogy miért mentem előre, és miért hívnak nekem taxit, és senki nem háborgott, hanem maximálisan segítőkészek voltak. Hívtak nekem egy taxit, eljutottam a verseny helyszínére, újra ráállok a mérlegre, és akkor észrevettem, hogy 83 kiló. Na hát mondom, még egy fél kiló még mindig hiányzik, ezt mondom, nem hiszem el, hogy tényleg én úgy gondolom, hogy bőven sikerülnöm kellett volna 80 kiló alá mennem, de ezekkel a körülményekkel nem tudtam. És akkor még mindig volt egy 1,5 órám este 8-ig. Hát megállás nélkül mosdóba jártam, próbáltam nyomni a hasam, erőltetni a pisilést, köpködtem megállás nélkül, rohangáztam, mindent csináltam, hogy izzadjak tényleg, hogy veszítsek súlyt. És az lett a vége, hogy 8 óra előtt 20 perccel ismét mentem mérlegelni, ráállok a mérlegre, és akkor azt látom, hogy 82,6 és 82,7 között ugrál a súlyom. És gondolkozok, és akkor eszembe jutott, hogy azért én már eléggé megizzadtam, meg elég sok dolog történt, rajtam van az alsógatya, ami csuronvíz volt. Hát levettem az alsógatyát, ott állok meztelenül, és akkor 82,5 beállt a mérleg, pont a határa. Én el se hittem akkor. Kicsit ugrált is 82,5 meg 82,4 között, de 82,5 lett, ami nekem tökéletes határ. De úgy, hogy 82,50. Szóval tökéletes. El se hittem, annyira örültem neki, hogy egy pillanatra fel se vettem az alsógatyát, hanem tényleg ott örvendeztem, és akkor jut eszembe, hogy hát a hölgy mérlegelő előtt azért fel kellene öltözni, és akkor felöltöztem, és végre indulhatott a töltés. Csak hát ismét probléma volt, hogy zajlott az esemény, és nem találtam meg a versenyszervezői csapatból azt a nővért, aki be tudta volna kötni nekem az infúziót. A nagy pörgésbe, ugye a WhatsApp csoportban nem tudtam érni, mert még mindig tiltva voltam. Ott volt wifi a verseny helyszínén, de hát akkor sem tudtam a VPN miatt elérni a Meta applikációkat. Szóval én akkor végül nem is kaptam meg az infúziót, csak a verseny előtt kaptam egy infúziót. De még az is nagyon-nagyon sokat segített, hozzátenném. Szóval ilyen nehézségek voltak, és a hazaútom az már nyilván egyszerűbb volt, mert azonnal mentem étterembe is enni, meg mentem boltba, vettem különböző édességeket is, minden egyéb. Kicsit visszatért belém az élet, hogy tudtam enni elektrolitokat, tudtam inni folyadékot, tudtam enni szénhidrátot, szóval már azért tényleg nagyon nagy megkönnyebbülés és jó érzés volt, és egyszer csak csörög a telefonom.
És akkor vettem észre, hogy hoppá, lejárt a tiltás, pedig még a 24 óra nem is telt el, csak valamiért korábban feloldódott a tiltás. És akkor vettem észre, hogy na most már telefonálni tudok, szóval fel tudom hívni a családtagjaimat, barátaimat és mindenki más. De sajnos továbbra sem volt működő VPN-em, és a versenynapon, a verseny előtt 2 órával a verseny szervezői csapatba úgy vettem észre, hogy voltak ilyen segédkező fiatalok, akik nem a munka nagy részét csinálták, csak ilyen gyakornoki szerepbe ott segédkeztek bizonyos dolgokba. És az egyik ilyen körülbelül 17 vagy 16 éves srácot kérdezte, hogy figyelj, ne haragudj, te milyen VPN-t használsz, azok után, hogy már mindent megtettem, amit tudtam, és ő mondott nekem egy teljesen ingyenes, egyszerű, szimpla VPN alkalmazást, röhögtem is, hogy hagyjuk már, ezeket nem fog működni, és az az egy VPN működött. Úgyhogy előtte több VPN előfizetése volt, kipróbáltam rengeteg ingyenes VPN-t is mindjárt, és az az egy működött, és akkor volt ez, hogy én posztoltam végre Instagramra, és akkor tettem ki azt a képet is, amit te, Báni, tovább osztottál, amire kérdezték, hogy na ez a Pride, hát ez nem az a Pride. Szóval itt lehet, hogy kihagytam elé egy néhány apró részletet, de iszonyat sok nehézség volt, nagyon-nagyon embert próbáló volt, egyedül is voltam, minden. Nyilván így utólag már úgy gondolok erre vissza, mint egy kalandrasz, hogy teljes mosollyal, boldogan gondolok ezekre vissza, de akkor úgy, hogy teljes kétségek között voltam, ez akkor nagyon-nagyon-nagyon megterhelő volt. De hát majdnem minden ilyen amúgy is, nem? Ha bárhova megyünk, majdnem így jön ki minden. Igen, azt még hozzátenném, hogy nem vittem magammal szingletet azért, mert a Power Republic team adott nekem, az orosz Power Republic direkt adott nekem egy szingletet, hiszen a Power Republic brand, ami erőemelés felszereléssel foglalkozik, ruházattal, ők támogatnak is engem, és a versenyeimet is, és ők kifejezetten biztosítottak számomra egy egyedi szingletet a versenyhez, Power Republic Team-es szingletet. Csak ezzel megint mi volt a probléma? Nekem nem működtek a meta szolgáltatások, nem tudtam elérni sehogy az orosz Power Republicos személyt, aki ezért felel, úgy, hogy életemben őt még nem láttam, és nem is tudom, hogy nézett ki, szóval még az az opció sem volt, hogy én a versenyen megtaláljam. De az volt a szerencsém, hogy egy korábbi orosz IPF bajnok, aki mellesleg Európa bajnok is, és IPF VB ezüstérmes is, ő egy nagyon-nagyon kedves ismerősöm, és ő segített nekem a nehézségekben, mert e-mailen fel tudtam vele venni a kapcsolatot, és ő már elkezdett kommunikálni mindenkivel, ő vette át nekem a szingletet, és akkor így a szinglet kérdés is megoldódott. Persze azután, hogy találtam egy működő VPN-t, már minden egyszerű volt, mert letelt a tiltás is, szóval működtek az orosz SIM-kártyák is, volt már mobilnetem is, volt minden, nem volt muszáj a wifi, és a VPN-nek köszönhetően már tudtam kommunikálni, csak ez a legviccesebb, hogy ez a verseny előtt 2 órával történt meg, és tényleg minden a legutolsó pillanatban, így azért nulla szénhidráton, rengeteg utazással, vizet hajtva, ennyi probléma után, tényleg nagyon embert próbáló volt, de teljes boldogsággal tekintek vissza mindenre, és életem legnagyobb élménye volt, az biztos. És még egy fontos dolgot kiemelnék, hogy úgy mentem be az eseményre, hogy már nagyon elegem volt, nagyon-nagyon rosszul voltam, és tényleg úgy éreztem magam, mintha el lennék lehetetlenítve, de abban a pillanatban, hogy én megérkeztem a Pride Sport Fesztiválra, és megláttam az erőemelő stage-et, megláttam azt, hogy valóban több ezer ember ott van, és több ezer fő a nézőközönség, az az atmoszféra, az akkora hatással volt rám, hogy nem érdekelt, hogy hány napja vagyok nulla szénhidráton, nem érdekel, hogy mennyit aludtam, nem érdekel, milyen nehézség volt, hogy úristen, köszönöm szépen, hogy én itt lehetek, el se hittem, és úgy voltam arra, hogy mindent meg kell tennem, hogy meglegyen a súlycsoport, és hogy a lehető legjobb teljesítmény nyújtsam másnap. Az nem utolsó szempont, hogy a singlet az a mez. Igen. Gyakorlatilag, ami kötelező. Tehát itt nem az volt a gond, hogy nem volt nálad ilyen póló, fölveszel egy olyan pólót, hanem ha nincsen singlet, akkor nem indulsz a versenyen. Hát igen, szóval ez egy elég jelentős dolog volt, de szerencsére minden összeállt a versenyig, és végre el tudtam érni a versenyszervezői csapatot is, akik tényleg lenyűgöző munkát végeztek, nagyon sokat köszönhetünk nekik. A verseny után is vittek étterembe, biztosították az infúziót, a masszört, nem volt nevezési díj, ingyenes volt a szállás, a reptéri transfer, minden taxi, amit ők intéztek, szóval tényleg nagyon-nagyon hálás vagyok nekik, és nagyon szépen köszönöm. A verseny pedig fantasztikusan sikerült, annak ellenére, hogy a harmadik fogásom nem sikerült, de már eleve nekem a második fogásom is
is egyéni csúcs volt, a 325 kg ebbe a 82,5 kg-os súlycsoportba, és ezzel ismét meg tudtam növelni a legnagyobb magyar felhúzásra 82,5 kg-os súlycsoportban, amire kifejezetten büszke vagyok. Sajnos, amiért jöttem a testsúly 4-szeres felhúzás, itt emiatt nem jött össze, hogy a súlyt nem tudtam lejjebb vinni, de szomorú nem vagyok, mert tisztában vagyok vele, hogy ezt biztosan tudtam volna teljesíteni. Amúgy a legviccesebb, hogy ezzel a 82,5-el a 325 kg-s felhúzás, az pontosan a testsúlynak a 3,93-szorosa. Szóval egy 0,07 választott el a testsúly 4-szerestől, de semmi probléma. Harmadik fogásra a 332,5 kg-ra mentem ki, ami térdig feljött, de sajnos tért fölé már nem jött. Amúgy hozzátenném, hogy ez volt az első verseny, ahol nem is tudom, hogy miért nem használtam hintőport. Akkora nagy extázisban volt, hogy teljesen elfelejtettem használni hintőport a combomon. Nyilván nem ez volt az oka annak, hogy nem jött tovább, hanem szerintem eleve nagyon sok stressz és nehézség ért, hogy teljesen 100%-os vagyok, akkor úgy gondolom, hogy a 332,5 kg is feljött volna. Az az atmoszféra pedig lenyűgöző volt, ahogy szurkoltak nekünk, az a több ezer személy, és minden egyéb, szóval életem legnagyobb élménye volt, és erre az eredményemre vagyok a legbüszkébb. Gondoltam egyébként, hogy elmeséljük Sheffieldet is, de azt ma már nem fogjuk, az biztos, tekintve, hogy elment erősen az idő, viszont amit még nem mondtál el, hogy ugye én kíváncsi vagyok, hogy milyen volt Moszkva amúgy. Mert hát ugye ott tartottunk valaha, hogy Moszkvából lehet hozni szamovárt, meg matroskát, de szerintem ez a Moszkva már nem az a Moszkva. Moszkva az egyszerűen lenyűgöző, szóval annyira gyönyörű, annyira rend van, és annyira rendben van, és amúgy olyan sok a látnivaló, hogy tényleg feltétlenül sok napra kell kimenni, hogyha az ember mindent meg szeretne nézni. Én le voltam nyűgözve Moszkvától is, és már csak ez is, hogy én tényleg azért a világon elég sok helyen jártam, több kontinensen versenyeztem, de ekkora hotelt, mint Moszkvában még sehol nem láttam. Már csak a hotel is magában a méretei minden miatt lenyűgöző volt. Csak hát az a szívás, hogy most drága a repülőjegy már. Hát ilyen drágán én még soha nem vettem repülőjegyet úgy, hogy egyedül utaztam, és egy nagy bőröndöt vittem csak magammal. Ráadásul közvetlen járat volt Szerbiából, és még nyilván Szerbiába is ki kellett jutnom, de nekem teljes mértékben megértem minden erőfeszítés, mind időbe, anyagilag, energiába, mentálisan, mindenhogy. Ja, és akkor még amikor túl voltál a sztorin, akkor még haza is kellett jönni, de ezt mondtad nekem, hogy nem akar senkit szivatni, hogy kimenjenek érted, és akkor próbálkoztál volna minden telekocsival, meg ilyenek, de aztán végül is lett közvetlen buszjárat. Hát igen, hazafelé is kalandos volt, kicsit olyan, mint a szerencsétlen lennék, vagy mintha el lennék átkozva, ezzel szoktam néha viccelődni, de nyilván csak viccelődök. Szóval pont késett egy kicsit a repülő, és pont onnan Belgrádból volt egy közvetlen járat Budapestre. De a legviccesebb az volt, hogy az volt az egyetlen egy közvetlen járat, én pedig pont sikerült lekésnem. Bár én úgy gondolom, hogy fel tudtak volna még engem engedni, ha nagyon akarnak. Itt a probléma az volt, hogy a nagybőröndöt fel kellett újra adnom, és arra már nem volt elég idő elméletileg, hogy a nagybőröndöt feltegyék a repülőre, de még pont lett volna 20 perc rá, a biztonsági ellenőrzés majdnem, hogy üres volt, és tényleg hamar fel tudtam volna szállni, de már nem engedtek fel. Pedig nagyon-nagyon hamar visszaértem volna Budapestre, szóval ennek köszönhetően hát elbuktam azt a repülőjegyet is, és akkor ott gondolkodtam, hogy mit csináljak. Azért Belgrádban nem szerettem volna senkit odarángatni. Te is felajánlottad nekem, hogy kijössz értem, de hát úgy voltam vele, hogy nem szeretném azt, hogy vezess Budapestről 5 órát majdnem Belgrádba, és akkor még vissza is majdnem 5 órát, vagy 4,5 órát. Volna pár napig, semmi gond. Aztán úgy voltam vele, hogy senkit tényleg nem szeretnék szivatni, megoldom én. Néztem különböző lehetőségeket, hát azzal kezdtem, hogy további repülőjáratok, amikor észrevettem, hogy csak átszállással tudnék Budapestre jönni Belgrádból. Mondtam, hogy ezen ne szórakozzuk, ez nem akkora táv, hogy még megint átszálljak még egy repülőre. Szóval néztem a lehetőségeket, a vonatra 8 órát írt, hát mondtam, az nagyon-nagyon sok. Végül egy ilyen Flexibus nevű busztársasággal jöttem. Annyi volt a különbség, hogy a reptérről elmentem a buszpályaudvarra, ami amúgy szintén hatalmas volt, és ott is kóvályognom kellett a tűzőnapon, mire megtaláltam, de nagy nehezen sikerült. És akkor végül a buszon vettem úgy helyjegyet, hogy pont legelőre üljek, a panorámára, ott nagyobb volt a lábtér, volt tálcám, nagyon kényelmesen elfértem, tudtam is aludni a buszon, és az a
csak 6 óra volt, nem pedig 8 óra, mint a vonat, és végül így visszaértem Budapestre. Szóval elég kalandos volt, még a visszaút is. Nem is tudom mióta ismerek, de nem túl régóta, aztán ugye megalakult a Powerlifting Hungary, bekerültem ebbe a sztoriba én is, de azt tudom, meg hát ugye mi nyilván ezekről a dolgokról beszélünk sokat, van egy félkész anyagunk is egyébként, amit még nem raktam össze, elmentem veled versenyre, tehát itt azért vannak érdekes dolgok, viszont azt nem tudom, hogy ezt már tavaly is akartad-e, vagy ez egy idei cél, de a testsúly 4-szeresét akarod összehozni, ez a terv, ezért mentél a 82,5-be, és ugye itt a diéta ügyben emlékszem, hogy az első, amikor először hoztad ezt a testsúlyt, annak nem örültél annyira őszintén, de most meg már könnyen megy ez a rész. Tehát a testsúlyt azt tudod hozni, most már a súlyt kell felhúzni hozzá, de ez a terv idénre, ugye? Hát igazából először nagyon-nagyon nehéz volt hozni a 82 felett, mert tényleg az, hogy 98 kg-os testsúlyról lemenni és megcsinálni ezt a súlycsoportot, főleg úgy, hogy a közvetlen környezetemben csak azt hallgattam, hogy vagy nem fogom tudni hozni a súlyt, vagy ha tudom is hozni a súlyt, akkor az erőmnek a kárára megy. Hát nem így történt, tudtam hozni a súlyt. Először egy XPC versenyen volt, amikor az XPC Pro kártyát megnyertem felhúzásba, akkor tudtam először 82 félbe bemérlegelni, akkor kezdtem 300 kilón, utána 312,5 kilón, amivel akkor megdöntöttem Hajdú Balázs korábbi legnagyobb számát, így a magyar 82 fél felhúzásba, és akkor rá is mentem a 320 kg-ra, de nagyon csúnyán letépte a tenyeremet, annyira ömlött a vér, hogy már nem tudtam fogni, és csúszott ki a kezemből a rúd. Ez is lett a mániád egy időben, ez a tenyér letépegetés. Igen. Sikerült. De ott az XPC felajánlotta nekem nyilván, hogy induljak el egy úgynevezett gurtnis kategóriába is, ami most nyilván nem egy tökéletes erőemelő kategória, csak abból a szempontból volt jó, hogy vajon tudom-e teljesíteni azt a 320 kg-ot, vagy nem. Amúgy könnyen teljesítettem gurtnival azt a 320 kg-ot, és akkor tudtam, hogy hát itt valamit kezdenem kell a fogásommal, meg a tenyeremmel, minden, hogy ne legyen sérülés, mert már akkor is tudtam volna 82 félbe a 320 kg-ot teljesíteni. Végül még ugyanúgy 2025 őszén egy VPA Európa bajnokságon, ott teljesítettem végül a 320 kg-ot a 82 félbe. Az volt a második alkalom, hogy én lementem 82 félbe, és hozzátenném, hogy az már sokkal egyszerűbb volt, biztos ezt a mentális gátat is át tudtam lépni, de nagyba hozzájárult az is, hogy végre nem negatívat kaptam csak, hanem már elkezdtem nagyobb támogatást kapni ez ügybe, hogy látták, hogy sikerült nekem, de ami a fontos volt, hogy a diétát tudtam akkor folytatni, szóval nekem kifejezetten tetszett végre, hogy most nem az, hogy kockásasan volt, mert nem ez a legfontosabb, hanem láttam azt, hogy szeparáltabb kicsit a fizikumom, mert én sose rendelkeztem komolyabb fizikummal, és végre láttam azt, hogy tükörbe is jobban tetszek magamnak. Pont a német Pistinek, mert a német Pisti írta a diétámat, és minden egyebeket, mindig küldtem a fotókat, mind a súlyról, mind a saját magamról, és végre az volt, hogy nem csak az erőszinttel vagyok megelégedve, hanem tetszett jobban az is, amit a tükörbe látok. Aztán így jött ez, hogy maradok a 82 félbe, mert itt egyrészt én vagyok a súlycsoportnak a legjobbja, másrészt pontszámításba is észrevettem azt, hogy ebbe a súlycsoportba ilyen teljesítménnyel az all-time legjobb magyar felhúzók pontszámításokba, a különböző pontszámítási rendszerekbe nem sokkal előznek meg engem. És akkor kitűztem célul, hogy a testsúly 4-szerest meg szeretném csinálni, ami ezen a VP Európa bajnokságon, ahol teljesítettem a 320 kg-ot, ott harmadik fogásra bekértem a 330-at, amivel pont meg lett volna a testsúly 4-szeres, de sajnos ott nem jött össze a 330 kg, és akkor még úgy gondoltam, hogy súlyba is tudok lejjebb menni, nem csak az, hogy a teljesítményem legyen jobb, és azóta hajtom ezt a testsúly 4-szerest, amit úgy gondolok, hogy most összejött volna, ha nincs ennyi nehézség, de semmi probléma, idén meg fogom csinálni, ez az én személyes küldetésem. És még egy dologról fontos, hogy beszéljünk, hogy lesznek még idén versenyek. Rendezvényeink Powerlifting Hungary-val, többek között ugye Beach-en lesz egy Power Republic felhúzóverseny, ugye Powerlifting Hungary szervezés általában a komolyabb ilyen challenge jellegű rendezvények is, és a GPA IPO VB szintén a Hungaricum Ligetben, ami már szinte a törzselyünk. Illetve azt is hozzátenném, hogy hivatalos VRPF verseny lesz a Kovács Műhely Kupa is, egy regionális VRPF verseny, de dokumentálva lesz Open Powerliftingen is, VRPF szabályrendszer alatt lesz, és kalibrált versenyfelszerelés lesz, és rendes versenytechnika is. És itt lesz, ahol vagyunk, a Fit Life. A Fit Life konditeremben. Konditerem!
kedvence van a konditerem, erről beszéltünk a Rolival. Nem tudom, ez rád hogy ragadt ez a konditerem. Az, hogy én jobban szeretem ezt használni, mint hogy azt, mondjuk, jobb, mint a fitness terem, vagy edzőterem. Jó, oké, elfogadom, a edzőterem a legjobb kifejezés. Mostantól kezdve a Szilárdot meghalljátok, egy tockost le kell neki hátulról. Ezért is. Na, ez volt a Badi Rádió, hát elég erősen elmélyedtünk az erőemelés világában, nem ez lesz a legkönnyebben fogyasztható podcastünk, abban biztos vagyok, de szerintem ezek olyan ismeretek, ami mindenkit érdekelhet, és hát elsősorban egy csomó dologra nem maradt idő megint, mert hát azért itt van egy speciális szakosztályunk a Powerlifting Hungary-n belül, ami inkább hogy úgy mondjam, az esztétikai dolgokkal foglalkozik. Nem tudom, hogy tudod, hogy mire gondolok. Tehát ennek 3 törzstagja van, mi vagyunk ebből 2, tehát ilyen is van. Tehát az a lényeg, hogy megy a hülyeség azért nálunk rendesen, és pont ezért nagyon jó hangulatúak a versenyek. Itt szigor van a szabályokban, de amúgy ezt a nyárspolgár, öltönyös, nagyon hivatalos és foganatosítjuk az intézkedés jellegű verseny szervezés, ez nem a mi stílusunk, hanem inkább a show jelleg, meg tényleg az, hogy mindenki barátságos, családias. Tehát, hogy olyan közösség legyen, ami feltétlenül ezt az egészet magájának érzi, anélkül, hogy most be kelljen szarni, hogy eljöttünk egy versenyre, és ott az elvtársak itt most felügyelnek mindent, és rohadt nagy szigor van, és nem lehet egyet gyakorlatilag köhinteni sem, mert akkora áhított van most a versenyen, és a plecsnis bírák néznek mindenkit nagyon szigorúan, és tehát ez nincsen, viszont ami van, az a célkitűzés, hogy minél többen sportoljanak Magyarországon. Szóval a mi versenyeinken nincsen ilyen bírósági hangulat, mi versenyeinken ott van a motiváció, ott van mindenki boldog, mindenki lehet szabad, lehet kimutatni az érzelmeket, lehet állatkodni, nyilván ésszel, de lehet állatkodni, és meg kell mutatni, hogy ki mit tud. És hát nem kell mindenkinek profi szintűnek lenni, nem kell mindenkinek olyan szintű erőemelőnek lenni, hogy rögtön világcsúcs, hanem olyanok is jöhetnek ezekre a versenyekre, akik relatív kezdők. Ők nincsenek kinézve, nincsenek lenézve. Nyilván ugye nem szeretjük azt a vonalat, amikor mindenki 70 kilós fekvenyomás a világbajnoknak képzeli magát, mert volt pont 173,5 centis szőke kékszemű kategória. Tehát nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy ez valahol tömegsport, és olyanoknak is van lehetőség, akik el tudják fogadni, hogy nem ők lesznek az elsők, hanem valahányadikak, de ez egy olyan rendszer, hogy föl kell menni a lépcsőn a csúcsra. Ilyen egyszerű. Úgyhogy a viszont hallásra, viszont látásra, remélhetőleg személyesen a versenyeken is, és hát ugye legközelebb a beachen lehet velünk találkozni, Szilárddal is, mert tavaly is ott volt, és tavaly is elég komolyan elvitte ott a műsornak a nagy részét, meg az egész csapat ott lesz a Power Republic felhúzó versennyel, ami egy nemzetközi kupasorozatnak a tagja, és hát persze lesz egy olyan már általán polgárkommandóra átnevezett mutatványunk, ami arról szól, hogy kipróbáltad, hogy mennyit tudsz fekve nyomni, és nem fekvenyomó verseny, nem felhúzó verseny, nem biceps verseny ilyen értelemben, más értelemben az, de itt a te maxodra vagyunk kíváncsiak, és nem az a lényeg, hogy most mekkora szintet húzol, hanem ha valaki odajön és 70 kilót tud kinyomni, akkor mi azt az 70 kilót fogjuk értékelni, hogy igen, megcsináltad a 70 kilót, és számunkra ez is valami, mert ez is sokkal több, mint amit az átlagember meg tud csinálni, meg ez is sokkal több annál, mint amit meg tudtál csinálni mondjuk 2 évvel ezelőtt, vagy akár mikor, amikor elkezdted a sportolást. Lehet elindulni a nehéz, de meg kell próbálni. Meg kell próbálni, és utána rájön az ember, hogy ez ilyen egyszerű, ennyire barátságos a közeg, ennyire egyszerűen lehet ezt csinálni, és akkor tényleg, hogyha megszereti az ember, ez önmagába ad egy plusz célt, vannak új események, dátumok, amikre fel lehet készülni, hogy tényleg egy új célt, motivációt ad az általános hétköznapokra is. Szóval, hogyha ezt összerakom még a beach előtt, akkor találkozunk a beachen, ha nem, akkor találkozunk máshol. Reméljük. Viszont hallásra. Viszont hallásra.